Hölgyeim és uraim, fiúk, lányok, hatalmas nagy szeretettel köszöntök mindenkit. Én Kaci vagyok, és ahogy látom, egy kicsit életlen, de ezen majd mindjárt finomítunk egy picit, talán így jobb lesz. Szóval nagy-nagy szeretettel köszöntök mindenkit ezen a szokatlan időpontban megtartott streamen. Terveztünk mára mindenképpen egy adást, este 8-ra, ugye minden hétfőn Last of Us kibeszélővel érkezünk, és péntekente szoktunk gaming streameket csinálni, ha csak nem az a különös helyzet áll elő, hogy egy játékhoz korábban hozzáférünk, és korábban belenézhetünk, és hát most az a helyzet, hogy ez éppen történik, ugyanis a Hogwarts Legacy csak 10-én jelenik majd meg, de mi már néhány nappal ezelőtt megkaptuk a játékot, próbálgattuk is, Skull már linkelte is a chatben, nagyon szépen köszönöm neki ezúton is, és üdvözlöm nagy szeretettel, hogy paca tesztje már elérhető, úgyhogy ha kíváncsiak vagytok, hogy így átfogóan milyen a játék, akkor azt már el tudjátok olvasni, illetve ha tippelnem kéne, akkor videóteszt formájában is elérhető lesz ez a napokban, úgyhogy arra is lehet majd számítani, ha valaki olvasgatni nem annyira akar. Most viszont mi bele fogunk nézni a játék első néhány órájába. Kiírtuk ezt a streamet eredetileg délre, aztán egy kicsit elvesztünk itt a bürokrácia útvesztőiben, volt egy kis kavarodás, úgyhogy nem voltunk benne biztosak, hogy pontosan mikor kezdhetünk, de végül sikerült mindent elsimítani, és most bele is vágunk. Abból adódóan, hogy kicsit megkavartuk a dolgokat, én elkezdtem ebédet főzni közben, amivel el is készültem, úgyhogy a karaktergenerálás közben, ha megengeditek, akkor lehet, hogy be fogom fejezni még ezt a 3 falatot. Szóval vágjunk is bele, szerintem ne húzzuk tovább az időt. Én már itt vagyok a játékban, ahol is hát az ikonikus levelet megkaptuk már professzor Weasley-től, aki ugye igazgató helyettes a Roxford boszorkány és varázslóképzőben. És hát az a helyzet, hogy ő gratulál itt nekünk, hogy felvételt nyertünk, 5-esként megyünk a Roxfordba, szeptember 1-én kezdődik a tanév, és azt mondják, hogy minden cuccunkat már összegyűjtötték, ugyanakkor, mint bizonyára mi is tisztában vagyunk vele, a 17 év alattiaknak tilos mágiát használni az iskola falain kívül, de tekintettel erre a különös szituációra az a helyzet, hogy professzor Elezár Fig segít majd nekünk, bevezet minket egy kicsit a mágia használatba, még a kastélyon kívül, miközben Londonból megindulunk, úgyhogy ezzel fogunk kezdeni, és egyébként egy PlayStation 5 konzolon játszunk, hogy azt abból a négyzetből és a körből leszűrhették már páran a sarokban, és ahogy Autobusiness is írja, kicsit kopottas már ez a szék, idővel majd lecserélem, de nem vagyok benne biztos, hogy maradok a gamer székeknél, és egyébként meg azon kívül, hogy mindenhol szét van már kopva, még egész kényelmes, meg egyben van. Na, vágjunk is bele, én amondó vagyok, és akkor a karakter generáláshoz meg is érkeztünk. Rögtön választhatunk magunknak karaktert, választhatunk fiút vagy lányt, vagy hát body type A, body type B, kinek hogy tetszik. Az a helyzet, hogy már ezek a karakterek tök jól néznek ki. Lehet majd rajtuk azért kicsit testre szabni valószínűleg. Van is belőlük néhány. Nézzük, szerintem fiút fogunk indítani. Ez a jó képű. Félrenyalt hajú. Nem. Ez nem szimpatikus annyira. Nincs kopasz, én is kopaszt kerestem, de kopasz varázsló nincsen, a jelek szerint. És mindenkinek nyakkendője van, a fiúknak úgy látom csokornyakkendő, a lányoknak meg ilyen hosszabb. Ezt a menő frizurásot fogjuk
választani. Aztán majd hát, ha itt látok, aha, nézd csak, itt látok egy ollót, lehet, hogy majd azért lehet kezdeni valamit a hajával. Akkor viszont vele fogunk indítani. Na, és akkor rögtön variálhatunk az arc formáján. Az volt a legjobb, amiről indultunk. Választhatunk, ugye játszhatunk a bőrszínével. Tegyük ide. Rögtön lehet szemüvege, ugye az ikonikus Harry Potteres, lehet ez a félkörös, vagy ez a szögletes, szerintem. Akarunk neki szemüveget? Ez nagyon bután néz ki, lássuk be. Ez is fura nekem ez a szemüveg. Szerintem kezdjünk szemüveg nélkül, aztán majd meglátjuk. Fizura. Lehet ilyen nagy... Jézus. Hát lehet ilyen... Ha nem is kopasz, de... nullás géppel lenyírt haj. Vagy valami istentelen rastafári varázslót csinálunk. Azt is el tudom képzelni. Itt mi történik? Aztán kicsit talán sokallom. Úgy látom, hogy itt az összes hajat bedobták. Tehát úgy voltak vele, hogy bármit is választasz, aztán bármilyen hajat rárakhatsz a fejére. De ez egyrészt a fordított helyzetben talán tök jó, mert aki ilyen... hogy ez például egy olyan haj, ami szerintem egy lány karakternek is tök jól áll. Nekem ezek a rövid tüsi hajú frizurák a lányokon tökre bejönnek. El fogunk veszni a karaktergenerálásban. Legyen rövid haja, én azt mondom. És a haj színt is lehet változtatni. Ha azt full leveszem, akkor se tud kopasz lenni. Nincs itthon, nincs itthon. Complexion. Na. Nézzük az arcával, mit lehet kezdeni. Szia, Skylon! Talán ilyen lightos. És akkor ilyen mindenféle anyajegyekkel elláthatjuk. Meg ugye lehetnek sérülései. Ez talán nagyon durva. Nem biztos. Kell egy ötödikesnek amúgy ilyen megtépázás? Nem biztos. Ne legyen neki, legyen valami anyajegy az arcán. Legyen egy kicsit szeplős. Ott ezt tetszik. Mégiscsak valami különleges, de nem túl sok. Na, a szemes színét is lehet... Most pont alapból ilyen kékes, szürkés a szemszíne. Az enyém is olyan. Ez. Hol van? Jaj, nem vagyok benne biztos, hogy tetszik az a csúszka. Legyen ez. Ez így jó. Na, jegyezzük meg, mert ez mindig olyan ez a szemöldök, hogy elkezdett tologatni, és aztán utána mindegyik rossz lesz. Jó, ezt az alapot fogjuk meghagyni szerintem. És, aha, voice van. I'm eager to get to Hogsmeade. It was wonderful. I believe I'm really going to enjoy this class. Oké, maradjunk ennél. Pitch. Hogy még ezzel is lehet játszani. A few cobwebs and some dust. Nothing to... I'm eager to get to Hogsmeade. Mondjuk ez kicsit ilyen... It was wonderful. I believe I'm really going to enjoy this. A few cobwebs and some dust. Kicsit ilyen robot hangos.
I am indeed a student, but I could very well be able to help you. I'm eager to get to Hogsmeade. Kicsit olyan, mintha Cobwebs and some ez dust. lenne az alap, Nothing to be concerned és about. nem az van, hogy amúgy 5 színésszel felmondták, hanem That was quite something. ilyen nagyon gagyin el van pitchelve, és ilyen robotos a premierbe. I am indeed a student, but I could very well be able to help you. It was wonderful. Jó, tegyük a normálra, mert a többi az gagyinak néz ki. Kezdjünk normálon. Választhatunk, hogy Witch vagy Wizardot akarunk-e. Tehát ugye nem választottunk sehol lányt vagy fiút, hanem body type A van, meg B, meg voice van, meg two. És azt el kell döntenünk itt, hogy most boszorkány vagy varázsló akarunk lenni. A boszorkányokhoz fogunk csatlakozni, és találjunk ki neki egy nevet közben. A Deluxe Edition-t, ha ma megveszi valaki az ember PC-re, akkor is holnap kezdhet. Én úgy tudom, hogy este, hogy ma éjfélkor válik talán elérhetővé a játék mindenhol. De van a Warner oldalán egy ilyen térkép, ami lehet, hogy kicsit más. Azt találtam ki, hogy Henry Moulton. Legyen Henry, de azt találtam ki, most úgyis edzésről jövök, hogy egy gyúróst fogunk csinálni. Úgyhogy Henry Squatter. Az úgy rímel is a Potterre, de mégiscsak más. Egy gyúrós varázslót fogunk csinálni, aki ki lesz pattintva. Na, vágjunk bele! Azt mondtam, befejezem a kajámat karaktergenerálás közben, de nem jutottam messzire. Na, nézzük! Itt van az öreg professzor, aki majd megtanít minket varázsolni. It's a pity we didn't have a bit more time to spend on spellcasting. I presume you've been practicing the spells we worked on. I have, Professor. Well, I'm quite sure I've never seen anyone take so quickly to a second-hand wand. You'll be a force to be reckoned with when you get your own. Thank you, Professor Fig. I appreciate you working with me before the term begins. Jó napot kívánok! Eleazar! George! Glad my rather cryptic description of our location did not thwart your finding us. I've apparated to more vaguely defined destinations than this. Though I confess I may have miscalculated slightly on my first try. Gave quite the fright to some theatergoers in the West End. Na, a West Endben volt ő is. Much too long. When I received your owl, I must say I... Best not speak here, Eleazar. Of course. Why don't we speak en route to Hogwarts? We have a start-of-term feast and a sorting ceremony to get to. Wonderful idea. As long as your young charge here doesn't mind me tagging along. Not at all, sir. After you. Ages since I'd been to the Na, megindulunk a kastélyba. The old pile of rocks. Kicsit le volt döbbenve a csávó, valamit láthatott. Láthatatlan lovakkal megyünk, azt figyeld. Adtam a játékra egy kis hangot, remélem, hogy jobb lesz. Ott a Bigben a háttérben. Neki meg furán kicsavarodott a feje. No, let's go. Köszönöm szépen, már be is fejeztem, úgyhogy bele is vágunk. I caught you before you left for Scotland. Just barely. And who is your traveling companion?
A new student. Henry Scotter szolgálatára. I'm starting school as a 5th year. How extraordinary. It is indeed. None of the faculty has ever heard of anyone being admitted to Hogwarts so late. Nor have I. Szia, Csiri. Of course, as the other fifth years will have been honing their magical skills for 4 years now, the headmaster asked if I could get our new student up to speed a bit before the term begins. Na, a professzor Fig elvileg segített nekünk egy kicsit, mert nyilván le vagyunk maradva egy 4 évvel. Professor Fig is not only an exceptional teacher, he's also a remarkably intuitive and gifted wizard. Mr. Osric is prone to flattery. I dare say it's one of the reasons he's risen so far at the ministry. Miért kell oltogatni a csávót? Ajaj, Goblin Rebellion. I have. A goblinok itt lázadoznak, gyerekek. Egyébként nagyon jól néznek ki a karakterek. Azt alá kell írnom, hogy eddig parádésan néz ki. Hoppá, ott repült valami, gyerekek. And it was your wife, Eleazar, who alerted me to his activities months ago. Miriam? How? She wrote to me about Ranrock before she died, wondering what the ministry knew about his activities. Before I could respond, I received this. It was the last thing she sent me, Eleazar. It came to me via her owl, but with no correspondence. I can only assume That she had to get rid of it quickly to keep it safe. presumably from Ranrock. I cannot open it. Whatever magic protects this is powerful indeed. Na hát, ha az It öreg. looks like goblin metal. That Goblin symbol. metal. What's that glow? I don't see a glow. Nor do I. Hajaj. Vagy be vagyunk tépve, mint az állat. Vagy valami különleges... Merlin's beard. Hoppá. How did you... Wait. We do. Hogy parancsolsz? Hogy? Hát nekik lefőtt a kávé. Hű, de para ez a sárkány. Jajjaj! Henry, repülj utána! The key. Mókuska. You're hurt. Perhaps a bit. Take this. It's Wiggenweld potion. That stuff will right you in a second. Na, megiszom a healing potion-t. Vert föl, tesó. What happened? Poor George. I can't believe he... What the hell got into that damn thing? Attacking a carriage mid-air? A typical dragon would never... Professor? Sir, where are we? I'm not sure. But that key you discovered was clearly a portkey. Portkey? An item enchanted to bring whoever touches it to a specific place. Igen, majd... I'm feeling better, sir, if you'd like to look around a bit. I would. Ugye, ha But befejezzük stay itt a close. szőrületeket. We've no idea who created this portkey. Or why. Szóval, hogy majd ezt próbáljuk meg együtt megfejteni. Én nagyon régen láttam a filmeket, és akkor angolul, de nyilván a legtöbb dolog meg magyarul van meg a fejemben, az ilyen fura nevű dolgok. Szóval majd próbáljuk meg együtt megfejteni. Most a portkey, hogy ez a zsupsz kulcs, amivel így teleportálgatni lehet, ez most Csirinek köszönhetően meglett, de majd ha lesz még ilyen, akkor próbáljuk meg együtt kitalálni, hogy mi a helyzet.
És úgy van, most megnéztem a letöltést, hogy elvileg azt írják, hogy a PS5-ös Xbox-os megjelenés az február 7-e 0 óra a saját régiódban, szóval elvileg ma éjfél, és a PC-s rajt az elvileg egy kicsit később van, az elvileg február 7-e Eastern Standard 1 PM, szóval az egy kicsit később van. Azt hiszem. Igen, az elvileg holnap este 7-kor van. A PC-s. How far did that portkey take us? Farther from London than the carriage travelled. We're somewhere in the Scottish Highlands. Sir, those ruins. Do you The think... portkey was meant to lead us there? I do. This has not been the day either of us expected. But Miriam sent that portkey to George for a reason. And I believe that she, and now George, died in pursuit of whatever it was meant to lead to. If you're sure you're all right and wouldn't mind indulging me, I'd like to have a look around. Absolutely, sir. Good. Let's see if we can find a path, however faded it may be. Az biztos, hogy mi vagyunk az elsők, akik ötödikesként bekerülnek a Roxfordba. Valószínűleg azért, mert elég menő varázslók leszünk. Hoppá. Kérdés, hogy akkor miért nem kerültünk be elsősként. De ebbe ez már most mindegy. A lényeg az, hogy hogy mit tudtuk feloldani ezt a kulcsot, ez már nyilván valami azt jelenti, hogy valamilyen hatalmunk már van. Ősi mágia. Let's go. Ancient magic. Yes, a powerful magic wielded by a rare few that seems to have been lost to time. Hogwarts Castle was built by, and is itself a stronghold of that ancient magic. I don't know where she came into possession of the portkey, but I am certain it was to do with that search. Ah, there's the path down below. This way. But sir, why was your wife searching for evidence of lost magic? Miriam wanted to understand why such powerful magic disappeared from the wizarding world. Spoke of the good it could do. But magic is no different than any power. What really matters is the one who wields it. Kicsit mesél nekünk az öreg a mágiáról, és már a kezünkben van ugye ez a wand, ami még nem a sajátunk, hanem valakitől ilyen megörökölt, ilyen turkálós. Is that ice? It's not cold enough here. It appears to be a sort of enchantment. Someone wanted to block this path. Let's see some of that wand work you were practicing. Focus on the center. Ó, és tehát csak teppelni kell a jobb ravaszt, és hogyha fullra lehúzom, akkor nem csinál semmit. Tehát nem az van, hogy ha megnyomom, akkor azonnal érzékeli, hanem akkor itt külön lesz az, hogy csak teppelem. Az külön mechanika, mint amikor lenyomva tartasz majd dolgokat. Jó. That was a bit rougher than I'd expected. Na, professzor, csapassuk? És most már szét tudok itt vágni dolgokat. Az öreg. Két lába közt. Átküldtünk egy abrakadabrát.
are, up there. De tök menő, hogy ilyen mindenféle maga előtt, maga mögött, hogy ilyen elég sokféle az animáció. We're close now. It's just ahead. Jajjaj! Ne essünk le, Henry. Élem. Ha csak ennyi lenne a varázslás, én már lennék vele. Hé, fúj a szél. Steady yourself. Ilyen idő volt nálunk szerintem 2 napja. A kerítést kidöntötte a belső udvarban. Megvarázsolja az öreg, haló. Ilyet én is akarok tudni. Almost there. Szóval nem esik ezekből semmi, hogy nem biztos, hogy van értelme annak, hogy szétcseszek mindent. Why would someone have built this here? I suspect they valued their privacy. That portkey led us here for a reason. Let's have a look around for anything that seems out of place. Azt mondja, hogy itt kártyáztak a varázslók. Na, így meg tudom nézni a... Professor, it's a mural of some kind. Perhaps our host was a noted seer. Interesting. De lehet, ez csak mibe lehet. Aha, erre kell majd menni. Nézzünk szét előbb. Professor, this statue... This may have been his home. Miért lenne valakinek egy szobra saját magáról, a saját otthonában? Azért elég cringe, nem? Van otthon egy szobrod magadról. Na mindegy. Ezek az ugrálás hangok. Ó, és már tudunk gurulni, azt figyeld. Nincs sima... Szóval örültem volna, hogyha van... látom, hogy később lesz, de nincs sima... A körrel lehet dodge-olni, és nincs sima ilyen, csak ilyen félrelépés. Például a God of War-ban ott ugye úgy van, hogy csak egyszer nyomod meg, akkor csak így ellép abba az irányba, és ha double tappelsz, akkor gurul. Szerintem itt főleg a varázslós környezetben segített volna, hogyha nem csak gurulni lehet, hanem csak így félrelépni. But what could it be blocking? What's this? Professor Fig! Ez úgy néz ki, mint egy nagy valami bálterem. How odd. Why would someone have conjured that enchanted stone here? And how is there a room behind it? What room? I don't see anything. There's that glow again, like the glow on the portkey container. Öreg nem lát semmit. Hogy ez a terem lehetett? Mert ott van valami hasonló... Ja nem. Nem hasonló.
De... Akkor csak belemegyek. What in Merlin's name? Godric's heart. Where are we? Hoppá. I don't believe it. Ez a bank? Ugye? Jól gondolom? Ott voltak ilyen goblinok. Ez mi az a Roxmort? Vagy hogy hívták? Hello? Hol a Harry Péternek is az aranyát őrizték? Tessék felébredni? Gringot, azaz. It can't be. Just a moment. Ooh. Welcome to Gringotts Wizarding Bank. Vault number 12. Igen, a Roxmort ez egy kis falu. Precisely. The key? Your wife's portkey. Oh, yes, of course. This way, then. Hogy tudta, hogy hova jövünk? Stay close. After you. Keep your hands inside the cart if you don't wish to lose them. Hát 5-es vagy, nem lehet szakállas. How many vaults are there in Gringotts? Hundreds. In fact, you'll see quite a few on our way to vault number 12. As we speak, we're just beneath the main lobby. The vaults you see now are the new... Jó, ez elég menő. Are private entrances to the bank common at Gringotts? They are most uncommon. Only one with great wealth or power, or both, could have arranged for such a service. Ilyet építene Elon Musk. You'll want to take a breath. A what? That waterfall washes away all enchantments. It's a security measure. Experienced the thief's downfall before, have you? Heard of it? These are the lower vaults that we're passing now. How deep are we going? Vault number 12 was commissioned shortly after Gringotts was founded over 4 centuries ago. It resides in the deepest part of the bank. Settle in. We've quite a distance to go. A világ vége után 2-vel megyünk. Mekkora kalapja van az öregnek, azt figyeld. Azt mondja, állj. Vault number. Vault 12. Momentous day. On your way. Miért? És ha nem álltunk volna meg, akkor mit tudott volna csinálni, vagy... Nem értem. Jön velünk, és verseny lesz? The armband that guard was wearing was glowing. Like the glow you saw on the portkey container? No, darker. I saw that same glow on the dragon's collar. Yeah, what was that? We were just wondering about that goblin back there. He watches over the oldest section of the bank. Rare anyone goes there anymore. Here we are. When was the last time this vault was accessed?
A goblin has been stationed at my desk for hundreds of years. In that time, no one has visited Vault 12 until today. Érdekes. Több 100 éve nem járt itt senki. Na nyissa ki az úr? Annyi ilyen menő dolog lesz, ami ilyen félig wizarding, félig mechanical. Már most előre imádom. What do you suppose we should be looking for? I'm not sure. Sir, I wonder if you The might... instructions for Vault 12 indicate that I am to grant access to the holder of the key and then close the door. Wait. Hogy mi? Miért zárják ránk az ajtót? Professor? That was certainly unexpected. Let me think. There must be something here. Revelio, perhaps? Revelio? Yes, a revealing charm. No time like the present. Let's see what we're missing, shall we? Ready your wand and focus. Ne, ez mennyire király! Jaj! Még sokkal menőbb lenne, ha varázsolni is úgy kéne, nem csak így, hogy aztán megnyomom az izét, hanem hogy le kéne írni ezt a betűt a... Revelio. There, I saw something. Move a bit closer and try again. A door. Well, that's a start. There's that symbol again. I don't suppose you see a way to... I do, Professor. That symbol has the same glow as the one I saw on the port key container. If what you can see reveals the way forward, then I dare say we are about to discover the secret of this vault. Lead the way. Szóval ha varázsolni is úgy kéne, mint a FIFA-ban cselezni, hogy rángatod a joystickot. Nyilván nem lenne annyira noob-friendly. Lumos! This is no ordinary vault. I suspect we will need to earn our way out of here. What do you mean, earn our way out? Do you think this is some sort of test? I do. But to what end I can't say. Na világítson, Stay professzor. close. There will be no disapparating if things go poorly. Not out of Gringotts. Megtaníthatna nekem is ezt a varázslatot, haló? Tudjak magamnak világítani. I see something up ahead. Aha. What is it? That glow again, but on the floor. Az, hogy ezek szart se látnak? Belemehetek szerintetek? Későn kérdezem. What happened? When I moved towards the glow, it suddenly seemed as if the ground was swirling about. Are you all right? Yes, sir, I'm fine. You seem to have caused the floor to change. That statue. What statue? I see some sort of statue, but only as a reflection in the floor. Revelio. I presume this is what you saw reflected in the floor. It is. The reflection's still there, but the statue's positions Igen, ezt don't akartam match. mondani, hogy de hogy nem úgy van. When you moved, Tükröződés. the reflection turned in the direction of the light. Perhaps you should cast Lumos. Lumos.
Akkor igen, Lumos. Slot, a spell slot. Lumos. Well done. Aha, így. Now the reflection is turning towards me. It does follow the light. Fordulj ide csak. Ó, jaj. Meg becsicskítja őket. Jó, professzor, én továbbra is csak fényt tudok varázsolni kb. Oké. Bocsánat. Aha, és amikor így világít, akkor kell protegózni. Ekkora shieldelő vagyok? Csicskák vagytok? Hoppá! Itt vagyok! Lumos. Professor! Hova lett az Professor öreg? Fig! Professor, where are you? This isn't good. Where am I supposed to go? Nincsen nagyon gyúrós hangunk. What's happening? Professor, The professor. wisps of magic seem to be leading me somewhere. Vezessetek, Wispik. Ah, that's where they're leading me. That glow again. Revelio. I suppose I'm on my own this time. Hogy... Miért nincs itt a professzor? Ez mi? Lumos. Oh, hello! Az első ládánk, gyerekek. Revelio. Lumos. Ó, nem lehet elmenni bármeddig. Oké. I need to align these statues with their reflections. Szobor úr. Hát fordulj már oda. Én meg kell várni, amíg kalimpol. Perhaps I need to get them all to stand up. Oh, aha. Seems I have no choice. I'm going to have to fight my way out of here. Potato! Halljál meg! Öreg, hát korábban kell ahhoz felkelni. Hogy itt a Protego előtt odaérjél. Stupefy-jal lehet counter-attackolni. Standard Mistake Extra Damage. Hát ezt eddig is csináltam, nem? Ha ez a Stupefy, amit lövöldözök. Mondjuk, ha őt találtam volna el. Ja, hogy így kell Stupefy-olni, értem. Hogy ki blokkolom. Ajaj. Vagy Stupefy. Szóval, hogy perizek, és utána lenyomva tartom, és akkor azzal ki lehet stanolni elég sokáig őket.
Stupefy! De már ment a kaszt, haló! Stupefy! Halljál meg! Hova lett a varázserőm, haló? Eddig élem ezt a tappolást. Nagyon jól működik az adaptív ravaszokkal, hogy van egy kis extra ellenállás a ravaszban, és azért így tök jó élmény csak így leütni. Hát ez nagyon király, nézzétek, ezt most vettem észre, nem tudom mennyire fog látszani a kamerában, de hogy ugye van ilyen kis lightbar a PS5 kontrolleren, megpróbálok ráfókuszálni, ha rá tudok. És hogy amikor varázsolgatok, akkor csak annyira, amíg varázsolok, felvillan olyan színnel. Felkapcsolom a Lumos, akkor meg világít permába. És ha reveliózok, akkor is van ilyen effekt. Tök menő. Ja, ezt nagyon élem. Most nem vagyok fókuszba. Most jó? Annyira kicsi vagyok. Jó, ez zseni, ezt most vettem észre. Nyilván apróság, de ha otthon a sötét szobába játszod, tök flash. Az ilyen bohózságokkal engem meg lehet venni, mint a GTA 5-ben van ugye ott a PS4 kontroller, az ilyen piros-kéken villog, amikor üldöznek a rendőrök. És hogy az meg ugye ott egy sokkal nagyobb lightbar van, szóval az tényleg az egész szobát be tudja világítani, ha éjszaka játszol a sötétbe. Na, Wispik, merre kell menni? Mutassátok az utat. Sprinterino. Aha, ott van valami, nézzétek. Na, let's go. Nézzünk át, hogy... Hol van a professzor? Engem az érdekel. Azt írja Botont, hogy fél, hogy egér billentyűzetten nem lesz teljes az élmény. Én azt gondolom, hogy ez a játék biztos, hogy nem lesz rossz egér billentyűzettel sem, de ez egy alapvetően kontrollerre optimalizált játék. Tényleg nagyon sokat hozzáad szerintem a varázslatoknál az a pici rezgés, hogy az adaptív ravaszokkal lehet játszani, és ez nyilván az egeret is pöcögtetheted, de azt érzem, hogy ez nem az a játék, ahol elképesztően precíznek kell lenni a célzással, mert hogy gondolom a legtöbb varázslat azért valamennyire majd így, ez ugye autotrackinggel például ez a full basic, és majd lesznek olyanok, amikkel célozni kell, de hogy nem számít annyit az egér precizitás, és hogy szerintem, ahogy Béla is írja, hogy a God of War is jó volt amúgy egér billentyűzettel, meg aki úgy szereti, annak valószínűleg tök jó, és én nagyon kíváncsi leszek például majd a Last of Us Part 1-ra, ha megjelenik márciusban, ott valószínűleg segít valamennyit az egér billentyűzet precizitás, de a legtöbb ilyen TPS-ben, ami nem feltétlenül lövöldözős, hanem God of War, Assassin's Creed, Hogwarts Legacy, ott szerintem tök sokat számít, meg egyszerűen jobb az élmény kontrollerrel, úgyhogy én arra bátorítok mindenkit, azokat, akik PC-n játszanak, hogy szerezzenek be egy kontrollert, akár egy Xbox kontrollert, akár egy
Ha PlayStation, akkor most már DualSense-et, mert az tök nagy ugrás. Nem minden játék használja ki egyébként ennyire extrán, meg a legtöbb csak vezetékkel PC-n az ilyen extra funkciókat, de hogy szerintem sokat hozzáad. Meg egy csomó játékot jobb egyszerűen kontrollerre játszani. There you are. Szerintem nem lesz rossz egér billentyűzettel, de ez egy kontrollerre kitalált játék. I don't know. But I found this floating above that basin. That is no mere basin. That is a pensive for viewing memories. I wonder. De mit nyúlkálsz hozzá, öreg? Hát kijönti az évet. Volt benne egy fél körte. Beleöntette a csapba. Az öreg professzor itt varázsolgatott. Nem is egyedül. Vele volt valaki a Witcherből. The portkey is well hidden. Perhaps too well. I wonder if the path we've created may be impossible to follow. It will only be impossible for one who cannot see traces of ancient magic as I can. Your ability to see what others cannot will not be enough, Percival. We are entrusting the one who embarks on this path with powerful secrets, with knowledge others will do anything to obtain. Yes, and if we are correct, Charles, the witch or wizard who completes the trials will have proven themselves worthy of that knowledge and the responsibility that accompanies it. We've done all that we can. Szia Drops! Nem maradt el sok mindenről, mindjárt tartunk egy rövid összefoglalót. That's what you're seeing. The glow that surrounded them. Yes, sir. Astonishing. Can I see magic? Traces of an ancient magic, to be precise. The magic that Miriam had always believed existed, but could never. Miriam, and perhaps George, died in pursuit of knowledge that has been dormant for centuries. And you, it seems, are the key to understanding why. We were... It all looks rather different than it did a moment ago. Someone's coming. Who were they? I don't know. But, sir, you shouldn't be in here. I was right. Egy gonosz goblin. Ranrock. Seems my reputation precedes me. I was beginning to think no one was ever going to visit Rackham's vault. And why are you here? Hogy előkaptuk, mintha tudnánk, hogy mit kell vele csinálni. Give me whatever it is you found here and we can let bygones be bygones. Sir, they have the key to the vault. Choose your next words wisely. I only meant that the instructions to Vault 12 were quite clear. Sir, I must insist. I was to grant access only to one with the key, and you didn't have it. Egy elég verető varázsgoblin. I have no patience for traitors. Now, Az a szakállas goblin a háttérből elég fura. I'm not giving you anything. well, perhaps your young friend here will be more helpful. Nem segítek, csicskák. Ó, jaj.
Aha, jó van, öreg, magadra húztad. Bam! Vágd le a fejét! Na fussunk, professzor! Elég ügyetlen a karddal az a nagy gólem. Jújjúj! Professzor jöjjön? Mielőtt összedől az egész. Futj! Are you all right? Fine, sir. I've never seen so powerful a goblin. He seemed wholly unaffected by my magic. Eléggé kivédte. Where are we? Na, hol kerültünk már megint? A kutya úristenét neki. It can't be. It seems those who set up the pensive, the locket, and the path to both wanted someone with your ability to end up here. Jó, de hol vagyunk? We have a sorting ceremony to get to. Ez már a... sötét erdő, a Roxford mögött? Megérkezünk. Szóval ez a legelső tutorial részen vagyunk keresztül, meg megalapoztuk a sztori alapjait, ugye meghívást kaptunk a Roxfordba, ez a professzor segített nekünk, mert nem elsősként, hanem ötödikesként jövünk, úgyhogy egy kicsit tanítgatott minket varázsolni az iskolán kívül is, és az oda vezető úton megtámadtak minket, hozzánk került egy különleges kulcs, egy ilyen artifekt, amivel elmentünk a Gringottsba, és ott kinyitottunk egy különleges vaultot, egy ilyen bankfiókot, ahol mindenféle ősi mágiák védték ezt a dolgot, amit most megszereztünk. És találkoztunk ezzel a Renrock nevű gonosz goblinnal, aki valami goblin lázadást vezet egyébként. És akkor most mindjárt teszlek süveg gel is találkozunk. Now, I need to study this locket as soon as I can, but first I must contact the ministry. They need to know what happened to George and be warned of Ranrock. For the moment, I ask that you keep all that's happened this evening between you and me. Of course, sir. Thank you. Ready for the sorting ceremony? Jó, de izgalmas. Na melyik házba? Azt választhatunk, vagy beraknak minket? Ő nem volt boldog nagyon. Petőfi Sándor! Osztja be az embereket. Phineas, Nigellus, Black. Prepare yourself to meet the headmaster. Nem, az igazgató úr. Fig, nice of you to join us. The sorting ceremony's over. Ne, lemaradtunk. Complications. Complications? It seems the goblin problem has... Goblins. I've no time for rumors, Fig, and I'm rapidly losing whatever patience I had left. If you're lucky, we might still be able to get you sorted this evening. I'll be in touch. Szia Norbi. Az előrendelők konzolon ma éjféltől, PC-n holnap este 7-től játszhatnak. Mi viszont már megkaptuk korábban a játékot, úgyhogy azon kiválasztottak közé tartozunk, akik már most streamelhetnek belőle. És egyébként a tesztünk kint van a GameStar.hu-n. Na, Weasley professzor! You're just in time. Have a seat. Ah, yes. A bit older than the others, aren't you? You come here with preferences and preconceptions.
certain expectations. Alig várom, hogy elkezdődjön az oktatás, vagy alig várom, hogy elkezdhessek felfedezni dolgokat. Nem vagyunk annyira nördök. De közben meg nyilván mi már... Szóval nem elsősök vagyunk. Úgyhogy le vagyunk maradva egy csomó mindennel. Nyilván szeretnénk megtanulni a dolgokat. De közben meg nem tudjuk, hogy itt milyen az iskola. És az eddigi éveink alatt nem szerettük annyira az iskolát, úgyhogy inkább a felfedezés vonz minket. Exploring Hogwarts and the world beyond the castle and grounds. Indeed. Much can be gleaned by having an adventurous spirit, but your professors have a great deal to teach you as well. Interesting. You've recently learned that you possess a rare ability. I detect a growing sense of ambition, an eagerness for power. Perhaps you belong in Slytherin. Szóval azt mondja a Teszlek süveg, hogy szerinte a Mardekárba kéne, hogy menjünk. Nem mondtuk, hogy csak ne a Mardekárba, csak ne a Mardekárba. És akkor most elfogadhatjuk a Mardekárt, vagy választhatunk egy másik házat. Én amondó vagyok, hogy Henry Squatternek a Mardekár ház ideális lesz. Tamás kérdezi, hogy nincs-e magyar felirat. És 99% biztos vagyok benne, hogy nincs. Megünnepelnek minket mindeközben. Meg is kapjuk a Slytherin zöld talárunkat. Mert ugye azért multiplatform játékokban nem nagyon szokott. Ne! De hát én egy sportoló vagyok. Mi az, hogy nem lesz Quidditch szezon? But don't tempt me. You are here to focus on your academic futures. I'm sure you will have plenty to do before classes begin tomorrow. I said, I'm sure you all have plenty to do before classes begin tomorrow. Quite an entrance. It's lovely to meet you. I'm... Professor Weasley, would you be so kind as to show our new student to their common room? I shall see to it, sir. As I was saying, I'm Professor Weasley. Pleased to meet you. Nice to meet you as well, Professor. As Deputy Headmistress, it is my distinct honor to show you Igazgató helyettes Weasley professzor. Right this way. Tessék engem elkísérni. It's quite uncommon for a student to begin as a fifth year. It may be a bit of a challenge, but one I'm sure you're up for. I can be quite resourceful. I suspected as much. This is the entrance to the Slytherin common room. In order to enter, one must simply speak the correct password. Aspiration. Very well. Aspiration. Na ez menő, ez a kígyós dolog. Well done. Now, go on in and get some sleep. You have a big day ahead of you tomorrow. I shall be back in the morning to collect you for your first class. Thank you, Professor Weasley. You're welcome. I hope you enjoy your first night at Hogwarts. Sleep well.
Köszönjük szépen. Én is közben arra jutottam, megnéztem közben, hogy hivatalosan megerősítették Steam Deck Verified a Hogwarts Legacy. Szóval lehet majd Steam Decken is tolni. Looks like everyone's gone. Better head to the common room. Na, szóval ez lesz a mi ágyikunk? Nem tudom, ez minek a szőre, de elég nagy dög lehetett. Elkocogunk a közös buliterembe. És gondolom minden ház tök egyedire van megcsinálva. Biztos király. I suppose some introductions are in order. Na, be kell mutatkoznunk a többieknek. Must be different, starting Hogwarts in your 5th year. Wonder where they're from. They're lucky they didn't end up as dragon food, like that poor man from the ministry. Did you see the way they just waltzed in at the end of the sorting ceremony last night? No, ne szemtelenkedj, mert nyakon váglak. Ne szemtelenkedjél itt velem. That is not helpful. Sebastian! Help you? Ah, you're the new 5th year. I'm Sebastian Sallow. Welcome to Slytherin. Thank you. Not everyone has a ministry escort to school. He was a friend of Professor Fig's who merely joined us for the ride. Still, impressive. Dreadful way to go, poor fellow. Glad you and Fig are all right. De minden sztorit ismernek? Hát én azért be voltam fosva. We were lucky to escape with our lives. Indeed. And how did you escape? It's all still a bit of a blur, to be honest. Didn't mean to press. You just get yourself settled. We can talk more later. What book were you reading? A spell book I picked up. Has a few interesting things, but not exactly what I was looking for. I'm sure you'll find out soon enough. But not every spell you may need can be found in our assigned textbooks. Are you saying some spells aren't taught at Hogwarts? Which ones? Seems I may have met a kindred spirit. That is a conversation for another time. It was good meeting you. Good luck today. Nem volt nagyon beszédes a csávó, de jó volt, hogy Sebastian, ugye? De pont úgy nézel ki, mint a következő barátnőm. Kicsit szótlan vagy, de... Might want to think that again. Sakkoznak. I wouldn't do that if I were you. Ugh, not going to move there, are you? Here, watch this. Don't say I didn't warn you. Mekkora szarlépés volt, öreg. Told you. They should have listened to me. Ah, I know who you are. You're the new Slytherin, the one who barged in with Professor Fig last night. Interesting tactic on your first day, taking all the attention away from the first years. I'm Imelda, by the way. Shame I wasn't with you and Fig. I could have lured that dragon away. Hát My persze. skills on a broom are legendary. Legendary. Perhaps Professor Fig's friend would have survived if we'd had your help. Precisely. Perhaps one of these days I'll show you a thing or two about flying. I can teach you more than Kagawa ever could. Speaking of which, I'd like to get in some time on my broom before classes. Are you a keen Wizard chess fan? You knew that boy was going to lose the match. Not really. Much too sedate a pastime for me. Also, it's simply not that challenging. The moves are always so obvious. Why does no one else see it? Na, majd kihívlak egy sokra. Do you have a lot of time to fly during school? I make the time.
There's nothing like swerving through the spires of the castle and around the Quidditch pitch to clear the mind. Goodbye, Hát jó. Nice meeting you. Karakáncsa ez az Emelda. Ezt is megpörgetem. Ti mit ültök itt? Nézitek a tévét? Popcornnal? Mi van nálad? Kuglófok, teázgatások. Ez a Destiny-ből a levegőkocka. Ominis. I think I heard one. Most mi a víz alatt vagyunk? Doubt mermaids find us that interesting. Ah, based on all the Elég chatter when you vakon entered van. the common room, I'm guessing you're the new 5th year. I'm Ominous. Ominous Gaunt. Nice to meet you, Ominous. Well, you certainly had a memorable arrival. I'd much rather have arrived on time and without a dragon attack en route. I'm sure. How horrible. I can only imagine. Kicsit eljátszuk a Good rettegőt. to have you in Slytherin. Do let me know if I can be of any help as you navigate your first days here. Did that student say he thought he heard a mermaid? Yes, but I've never heard of a mermaid showing up outside our common room window. It is fun to play along, though. Been known to keep some first years on the lookout for hours. Were you expecting to be sorted into Slytherin? Most certainly. My family on my father's side are direct descendants Salazar of Salazar Slytherin. one of the 4 founders Leszármazottai. of Hogwarts. Az Not azt something igen. I'm especially proud of, mind you. He was obsessed with blood status, a pure-blood maniac. Unfortunately, most of his descendants do not fall far from that tree. Thank you, Ominous. Very nice to meet you. Pleasure was all mine. Don't be a stranger. Don't be a stranger. 5th year Slytherin in here. Professor Weasley's waiting for you just by the stairs. Jövök már. Te vagy a Violet? Te kiabálsz? Mit akar már velem az öreg professzor Weasley? Nézzünk már azért még szét. Értem, hogy itt van a professzor, de... Honnan jöttünk be? Innen jöttünk be. I suppose I'm not allowed up there. Anyád. Rálökött a lépcső. Hát de rányomtam, hogy zongora. Ja, hogy nem kézzel játszok, hanem megbűvölöm a zongorát. És akkor játszik magától. Csak megeszek egy sütikét. Ó, az... Ez mozgott. Esküszöm, hogy mozgott. Ja, ezek menők, ezek a lépcsők. És erre felmehetek? Mardekár Malazár. Hát egy almácskát is megeszek, ha már itt vagyok. Minden gyümölcsös tálba beleettünk.
De ronda. Good morning. I trust you're ready for your first day at Hogwarts? Hát persze, hogy készen állok. Can't believe I'm here. Well, you are here. Make the most of it. You only have one first day at Hogwarts. Now, in light of your unique situation, joining us as a fifth year, you'll need to catch up with your classmates and not fall behind. Especially as you'll be expected to complete your OWLs at the end of the year. OWLs? Owls? Yes, your ordinary wizarding level exams. They will determine what type of career you can have when you leave here. After much discussion with the headmaster and the Department of Magical Education at the Ministry, we've devised Na, something kitaláltak már valamit, azt nem szeretem, amikor a tanárok kitalálnak valamit. Ó, a Biblia. Rajta van a nevem, H betű. Na, körülbelül ilyen állapotban voltak az én könyveim is a gimnáziumban. It is a wizard's field guide. It will help you to keep track of what you are learning so that you master all that's expected of a field guide. You would be wise to take full advantage of this exceptionally valuable resource. De hogy ráhajtam a fejem éjszaka, az elég? Thank you, Professor, but what do you mean it will keep track of what I'm learning? Perhaps seeing it in action will answer any questions you may have. Walk with me and we shall put it to the test. Na. This way. Ezt meg tudom gyújtani szerintetek? Hát nem így kell. I certainly would have appreciated something like the field guide when I was a student. House chest. Using the guide will also train you to be alert to your surroundings. Jövök már. The guide will give you opportunities to practice your magic and educate yourself about wizarding lore. Sárkányölő Szent Mardekár Malazár szobra. Why don't you cast Revelio on that statue and see what details the field guide can Revelio. Jó, oké, és hogy nyitom meg a field guide-ot? Ja, hogy így! Ezt kellett reveliózni. Aha. Ez egy kelpi. Ez a víziló. Shapeshifting Water Demon. Aha, a Loch Nessi szörny is egy ilyen kelpi, azt mondják. Jó, challenge-ek. Open the field guide. Na, azt mondja, hogy egyes szintű vizárdok vagyunk. Ha gyűjtünk XP-t, akkor szintet tudunk lépni. Ott vannak a challenge-ek. Ebben látjuk, hogy mi a helyzet. És akkor kapunk, itt van, trackeljük az összes progress-t. A Room of Requirement a felfedezés, hogy járunk a questekkel, mit csináltunk meg a combatban, illetve mennyi ilyen field guide oldalt gyűjtöttünk össze. Majd, ha meg akarunk tanulni különböző dolgokról, mindenféle tudnivalókat, akkor oda megyünk, reveliózunk, összegyűjtjük ezt az oldalt, és ezzel lehet majd unlockolni mindenféle dolgokat, skinektől egészen a fontos cuccokig. És azt mondja, hogy a Challenges menüből tudjuk majd összegyűjteni a rewardokat, és egy ilyen Morpheusos szemüveget kapunk majd, ahogyha... Keep your eyes open for more opportunities like that, inside and outside of the castle. Aha, itt tudjuk megnyitni a... ezt a spellbookot.
Ez meg valami mimikládának tűnik, de egyelőre nem tudok valamit kezdeni. Szia! Hivatalosan éjféltől lesz elérhető a játék, de mi már megkaptuk a kulcsot, úgyhogy mi már streamelhetjük. Vezessen, professzor! Oh. Good timing. Perfect opportunity to show you how to use flue flames to get around a bit quicker. Your field guide contains a map of the castle. Open it up and find Central Hall. Open map. Ó, tök király. Azt mondja, hogy two main areas. Jó. A bal szárnyban laknak a diákok, meg a professzorok. Kiválasztom ezt a lépcsőt. Oké. És gondolom ezek közt lehet majd teleportálgatni. A másik oldalon meg az Astronomy Tower van, a könyvtár, üvegházak. Oké. Annex of the library. Jó, ezt kinyitotta nekünk a professzor. És azt mondom, hogy oda szeretnék menni. Aha, és akkor ezek közt a lámpások közt lehet teleportálgatni, király. You can get almost anywhere in the castle quickly from Central Hall. Always something happening here. It's the heart of the hive, our King's Cross station, so to speak. That should be all for now. You'll be expected to attend both Charms and Defense Against the Dark Arts classes today. And I'd like to Na, végre első nap, és már is lesz sötét varázslatok kivédése. Óránk. Can you tell me more about the Defense Against the Dark Arts class? Defense Against the Dark Arts, as the name implies, focuses on how to defend oneself against the evils that lurk beyond these walls. A mastery of Defense Against the Dark Arts is required for those who aspire to become auras. Fortunately, we are lucky to have the ever-gifted Professor Hecat in charge of our students' education. Na majd Hecat professzor megtanít minket. És mi a helyzet a Exactly what you might expect. Spells, charms, jinxes, all terribly useful. I think you will enjoy Professor Ronan. He's a clever and entertaining wizard, and a talented teacher. You mentioned Hogsmeade, Professor. Hogsmeade is the only all-wizarding village in Britain. Az a Roxmort, ugye? Vagy Roxmort, vagy hogy hívják? Roxmort. All of the school supplies you require in Hogsmeade. You will also, I imagine, enjoy many a butterbeer there with friends in due course. Thank you, Professor Weasley. A lot to absorb on your first day, and you have much to learn. Happily, your professors have agreed to create additional assignments. Hát persze, hogy extra házi feladatot is kaptunk a tanórákon kívül. Judging by your adept use of Revelio earlier, I'd say Professor Fig succeeded in at least showing you the basics. He did, Professor. He's been terribly vague as to the events preceding your arrival, specifically about what happened after that awful. Ne is menjünk bele. Én sem nagyon akarok róla beszélni, professzor, hogy mi történt. Nem is nagyon emlékszem. I'm sorry, Professor, but I'm afraid that's all there is to it. Almost precisely what Professor Fig said. Speak of the devil, Professor Fig. Your ears must have been burning. Oh? Yes. You seem to have provided our new fifth year with a solid foundation in the basics. Rögtön az igazgató helyettes arcába hazudtunk. I'm afraid I can't take all the credit there, Professor. They've a rare
aptitude for magic. Nagy mágusok vagyunk. Well, I'm just glad you both arrived in one piece. Perfectly good boats and carriages to Hogwarts, and you chose to fly in the path of a dragon. I wouldn't say I chose the dragon's path, Professor. Rather unfortunately, it would seem that it chose us. Very well. Enough chit-chat. I need to get to class. Enough chit-chat. Let's go. Might I rely on you, Professor Fig, to explain the details of the field guide's map? Of course. Thank you. Tessék elmagyarázni, hogy kell ezt használni? And remember to use your field guide. Jól van. Invaluable to you. Fogom használni a füzetet. To me, as I'll be using it to keep up to date on your progress. Yes, Professor. Come and find me in my classroom after you've attended both classes today, and I'll explain more about those assignments I mentioned. And we'll see if we can't get you to Hogsmeade for those supplies. Revelio. Hát, erről szart se tudtunk meg. Ott világít valami, nézzétek. Világít, de... It's good to see you, Professor. And you. Na minden oké, profi. Our paths would cross today before you immersed yourself in studies. Did I hear you masterfully evade Professor Weasley's interrogation? Hát persze, hogy hazudtam az igazgató helyettesnek. Hát nem most jöttem le a falvédőről. I did my best, but I'm fairly certain she suspects that we're not being entirely forthcoming. Yes, well, Professor Weasley is a brilliant and astute witch. It was right to keep the details to yourself for now. We don't know where this path we've embarked upon will lead. It may require a bit more flexibility with your time than she would approve of. And she may feel lehet, hogy egy-két óráról el kell majd lógnunk. That would be better left between us. Understood, Professor. Good. Now, as capable as you are, I believe the ability you possess obliges you to be well trained. Happily, you have the benefit of an exceptionally skilled team of witches and wizards to guide you. Speaking of guides, and so that I may avoid another not-so-subtle reproof from Professor Weasley, why don't I show you the clever enchantment we included in the field guides map? Mutasd. Unfold it and have a look. Mutasd meg. Na, azt mondja, hogy a térképről is lehet trekkelni a questeket. Ezek a main questek, azok tolják nyilván előre a sztorit, megint a feature-öket adnak XP-t, jó. Azt mondja, vannak lockolt questek, amiknek spell vagy level requirementja van, azokat fel kell oldani, és a különböző assignmenteket, a professzornak a küldetéseit kell majd megcsinálnunk, ahhoz, hogy megkapjuk ezeket a jutalmakat. Le tudunk trekkelni questeket. Menjünk először a Charms classba. The map is enchanted to help you find your way. This will be incredibly helpful. Thank you. Now, sounds like you've quite a day ahead, what with classes and a trip to Hogsmeade for supplies, including your lesz saját varázspálcánk. He's an exceptional craftsman and a good friend. I shall reach out when I have more information about our mysterious locket. For now, focus on your classes and pay attention. More than your owls may hinge on the magic you are able to master. A hajak körüli effekt kicsit fura, nem tudom miért olyan, de az átvezetőkben ezek a hajak, ezek furán néznek ki egy kicsit. Na, ez mutatja már is, hogy hova kell mennünk. Nagyon jó. What am I missing? Hello. Tudok segíteni? Oh, hello. I'm Lenora. Pardon me if I seem a little distracted at the moment. Everyone thinks I'm utterly balmy. Samantha thinks I'm potty. But it's this painting. I never noticed it before. If I know Hogwarts, and I do, an empty frame doesn't appear for no reason. There's something more to this. Are there any other empty paintings like this around the school? Yes, a few.
This entire place is somewhat of a riddle, to be honest. If I can work out the riddle of this one, I'll know what to do with all of them. As good a place as any to begin. Na, mit Have you tudunk gained any róla? insights about the painting since you've been studying it? I did discover that casting Lumos has an effect of some kind, but I'm not sure what to do next. If I Na, have majd én time, I may segítek. look. Could be intriguing. I've been racking my brains long enough. I hope you'll have better luck than I have. Do come and find me if you stumble on something illuminating that solves the mystery. Eddig Norbertnek válaszol, hogy mik a vélemények. Eddig nekem tetszik. Szerintem vizuálisan nagyon szép. Az arcok szerintem szépek, a mimika néha kicsit ilyen erőltetett, de amúgy szerintem vizuálisan nagyon jól néz ki a játék. A világ is szép, meg részletes, meg nagyon jól ki van dolgozva, meg szerintem az arcok is jól néznek ki, meg a karakterek is jól néznek ki. Ó, nézzétek, feloldottuk ezt a dolgot. Central Hall Fountain. Meg is van a két oldal. Kaptunk is XP-t. Azt mondja, hogy ha lumoszozok... I should look around in case it's nearby. Lépcső, és alatta van egy valami dagadt szobor. Ez már azt mutatja szerintetek? Ennyire... Ó, ott a dagi. This looks like the location from the painting. Aha. What could be so special about it? Lumos. Let's get you back to your frame, little moth. Aztán nem kellett volna, hogy mutassa, ha ennyire közel van. Talán így túl egyszerű volt. Na, és hogy raklak vissza? I knew there was a connection. I should tell Lenora that I solved the puzzle of that empty frame. Be is gyűjtöttünk egy újabb dolgot, nőtt a HP-nk, 2-es szintre léptünk. Hoppá, hoppá! Haladtunk is egy kicsit. Field Guide Pages. Összegyűjtöttünk 2-t. Úgyhogy megkaptuk a szemüveget, és majd ha 8-at összegyűjtünk, akkor kapni fogunk egy kesztyűt. Nagyon jó. Egyébként... itt át tudunk öltözni, nézzétek. Black Leather Gloves. Ezt nem szeretném, köszönöm. De felvehetjük az új szemüvegünket. Ezt se szeretném. Akarunk egy sálat a nyakunkba. Nem. Nem érzem a bézs sálat. Offense 0. Dark flat cap. Jézusom. Na jó, ezt nem. És akkor majd lehet fejleszteni a seprünket, lesznek flying mountok, meg wand handle-ök. Henry Squatter. Performance mode. Film grain. Nem mentünk bele a beállításokba, de kizárólag tartom, hogy legyen benne magyar. Aha, itt vannak questek, map, gear, inventory, collections. Ebben lesznek majd a tooljaink. Meg itt lesznek a különböző challenge-ek is. Na, Leonora itt van valahol? Elmagyarázzam neki, hogy hogy működött a dolog, amire nem jött rá.
Ott van fönt a kislány. Ahó, megoldottam. Lenora, I solved the mystery of that painting. You did? How? How? I found the location depicted in the painting, and then I cast Lumos to guide a moth back to the frame. All very logical, I suppose. Pity I was so close to solving it. You have a knack for solving riddles. Natty's good at that too. So is Amit, although he does tend to over-explain. Well, I'm glad someone figured it out. The moth! I should have seen that. Nagyon szívesen segítek. Bármikor. Complete side/relationship quest. Aha. Szóval lehet majd így emberekkel barátkozni, és akkor az javít a renoménkon. Na, let's go! Oda kéne érnünk az órára, gyerekek. Csak az merre van? Kijöttünk az udvarra. Mondjuk beállíthatnám a térképen, ugye? Az lenne talán a célszerű. Hova megyünk? Charmsra megyünk először, azt beszéltük. Szóval csak a magyar felirat, csak a Sony saját játékain szokott lenni, meg a Microsoft saját játékain, szóval a mások nem nagyon vesződnek ezzel. Defense Against the Dark Arts Tower, az is itt van. Lehet, hogy oda menjünk inkább először, ha már úgyis ebbe a toronyba vagyunk. Menjünk először sötét varázslatok kivédése órára. Revelio. Ó, azt remélem ki lehet valami nyitni. I've always said that travel broadens the mind. Jó, és akkor itt megtaláltuk ezt a Flue Flame-et, úgyhogy mostantól tudunk majd ide is teleportálni. Na, menjünk be órára. Is that all you've got? Yeah. Levioso! Professor Hecat! Perhaps you'd be good enough to blast each other to pieces in your own time. I get new students every year, but I only have one Hebridean black skull. It was a token for the Great Poacher Raid of 1878. No doubt you've heard of it. Now, you may be asking yourself how an old woman like me single-handedly took out the largest poacher ring in eastern Wales and lived to boast about it. Knowledge. To the wise, age matters very little. Today we will review a spell that has saved me from death at the hands of dark wizards more times than I care to remember. Levioso. Levioso? A levitation charm? Levioso! A surprised opponent is a weak opponent. Care to defend yourself, Master Pruitt? No? One thing I've learned as an unspeakable is the value of simplicity, especially in the heat of battle. Now, let's practice what we've just learned, starting with something small. Levioso! Megtanultuk a Levioso-t. Levioso. Ennyi. Tesa, elsőre. Now, let's try something a little larger.
Na mutassátok, mit tudtok. Egy napja járok ide. Megalázzak mindenkit? Let us begin with the basic cast. See how the dummy deflected your cast? This time, cast Levioso first, then the basic cast. Remember, a surprised opponent is a weak opponent, as Master Pruitt so artfully helped me demonstrate earlier. Levioso, go! Now, well done. Levioso. Ennyi. Hogy becsiskítottam a bábut. But the best way to practice is by dueling. We'll start with you two. Duelists, take your marks. Time for a proper Hogwarts welcome. Now, I want Na gyere, Szebi! using only Levioso, basic cast, and Protego. You may begin. Protego. Be easy. Stupefy. Good form. I know. Lucky. Nothing lucky about it. Tesse, hát mi van? Stupefy. Complicates things. Azt mondom, Stupefy-t nem lehetett volna használni. Not bad for a beginner. De... You give as good as you get. De becsicsikítottuk. I put you on the spot, and you rose to the challenge. Points to Slytherin. Thank you, Professor Hecat. Glad to have the opportunity to practice. If what I've seen today is any indication, we can expect great things from you. I demand excellence from my students. They are capable of achieving it, and they must achieve it. Nagyon igyekezni fogok, A classroom professzor. duel is one thing, but battling dark wizards, or as ever more likely, goblins, is a different kettle of Grindylows entirely. Understood, Professor. So, I'd advise you to keep practicing whenever you can. Perhaps Mr. Sallow will have some ideas for you. Again, well Gyakorolni done. fogok. I shall reach out soon with additional assignments. All right. Tessék That's csak adni enough házi spectacle for one feladatot. day. Class is dismissed. I'd hate to face Professor Hecat in a duel. If you know the right spells, it's dark wizards that'll fear you, not the other way around. You dueled Sebastian. He's strong competition. Well done. Ne, becsicsikítottuk Szebikét. I'm not much for dueling. I prefer to keep things friendly. Mi bajod van? Hát, öreg, párbaj az élet. Nice work. Always thought Levioso was for first years. Not anymore. Na mi van, Szebikém? I enjoyed that. Well, that duel was quite something. Everyone will be talking about it. Hát azért... Practice. Practice? Felt more like I was dueling an expert. Didn't expect a new student to be so deft with a wand. Then again, perhaps this wasn't your first duel. Tessa. Azért... Most te azt mondod neki, hogy Tessa, most használtam először életembe varázspálcát, azt se tudom, mit csináltunk, akkor az elég megalázó, nem? Hát, Slytherin ő is, ne szopassuk extrába. Jó fejnek tűnik, nem nagyon ügyes, de jó fejnek tűnik. I've dueled enough. Consider yourself lucky I held back. Így is beszopottuk egy kicsit. You owe me an honest duel when you aren't. You know, you might be a perfect fit for a certain exclusive, unsanctioned dueling organization. Érted? Egy napja járunk ide, a Fight Clubba már bevesznek. Exclusive and unsanctioned. Count me in. Excellent. Knew I was right about you. If you want to get the most out of your time at Hogwarts, you're going to need to break the rules now. Éjszakai illegális varázspárbaj. Or sneaking into the restricted section of the library.
You just have to be clever enough not to get caught. Thank you, Sebastian. I'll keep that in mind. Good. Pleasure chatting with you. I'm sure I'll see you soon. Perhaps somewhere unsanctioned? We'll see if your performance today was sheer luck or actual skill. Na, majd Look for meglátjuk, Luke and öreg. Brattleby near the clock tower entrance. If you're interested. Ott leszek. Till next time. Eddig nagyon You tetszik. can't imagine how inconvenient travel was before I invented flu powder. Eddig nagyon tetszik a játék. Még nyilván nagyon az elején vagyunk, de eddig nagyon élvezem. Fel kell mennünk még följebb szerintem, mert még egy emelettel följebb van a Charms. Cica! 3 színű cica. Revelio. Na, gyerünk a bíbája órára, érjünk oda. Elkésünk itt. Professor Ronan tends to go on a bit. We sometimes have to remind him to finish the lesson. Some of us don't necessarily want him to get back to the lesson. She's a muggle, so of course that makes sense. Mi történik? Még egy cica? Revelio. I'm not telling lies, Peeves. It was Albert Boot. No, it wasn't. It was Basil Flack. Ooh, fight, fight! It's a bold attack! Was the minister a me? boot or the minister a flack? Stop it, Peeves. You'll get us in trouble. In trouble? Lumos. You'll be, but you can't give Peeves a smack. She says it's a boot, and he says it's a flack. Peeves, enough. Dobok a You'll get us kockával. all detention. And you're both wrong anyway. It was Hephaestus Gore. It wasn't boot and it wasn't flack, but you're all in trouble with Professor Black. Na, lehet gurítani a kockával. Azt mondja, hogy össze kell adni? Ezek vajon számok körbe? Lehet az, hogy ez 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. Ez azt jelenti, hogy ezen, ha ezt feltételezzük, hogy ez így vannak sorba, akkor az unikornis az 2, 3 meg 0 az 3, meg 2. Ez azt jelenti, hogy itt unikornist kéne, hogy pörgessünk. Nem lehet unikornist pörgetni. Jó, mit lehet ezen pörgetni? Ezt a furalényt. Ezt a sárkányt, az a 3. Azt a madarat, az az 5. helyen van. Lizardot, az a 7. helyen van. Meg pókot. Szóval itt csak a páratlan helyen lévőket lehet kipörgetni. Lehet, hogy... Négy, meg unikornis. De akkor honnan? Akkor ott innen van számozva, vajon? Vagy...
Lehet, hogy innen van számozva, és akkor itt nekünk pók kell. És akkor az unikorn is az 8, akkor itt viszont 0. De 0 meg nincs. Akkor lehet, hogy 0-tól kezdődik, tehát ez 0, 1, 2, mert ilyen sárkányt lehet itt pörgetni. És akkor ez 1, ami azt jelenti, hogyha ő 1, akkor az 4 meg 1 az 5, akkor itt nekünk 7-et kell, 0, 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7. Tehát ezt a fura dolgot kell kipörgetni. Ezt. BAM! Ennyi! Mekkora matematikai puzzle megfejtők vagyunk. Erre büszke voltam egy kicsit, na. Revelio. 200 IQ, azaz. Ennyi, 2 láda van itt és kész. Quidditch equipment shelf. Oké. Okay. Szia, Atis! Jó, ebben a szobában szerintem ennyi van. Mert az már a falon túl lénak látszik. Nem lehet visszacsukni, hogy a csicskák, akik nem tudnak matekul, azok ne tudjanak ide bejönni. Na, bejövünk bűbájórára. Here, behind you. There is an open seat here. Thank you. Hello, I am Nettie. So you are the new student. Have you met Professor Ronan yet? Shall we begin? Welcome to year 5 of charms. Now, this will be a crucial year in your education on the art of charm work. But I am confident that we will take hold with the passion and rigor requisite of such a challenge. Right, now, everyone, please open your textbooks to page 517. But before we begin, can anyone here tell me the difference between the incantations of the color change and growth charms? Anyone? Anyone? Szart nem tudok. Bűvájtamból. I am afraid it is too late to study now. Ajaj. The summer months must have really taken a toll on you all. By the looks of it, you all spent your holidays practicing Obliviate on one another. Do you even remember how to perform a basic summoning charm? Ja, hát én most vagyok itt először, úgyhogy nem érzem magam annyira kellemetlenül. Everyone get into pairs and take positions on opposite sides of the classroom. De hogy a többiek sem emlékeznek szarra se. As the blunt objects you so believe they are, and take turns summoning them out of one another's hands. Only one book will be needed per partnership, Miss Dale. Thank you. Get into place now. Accio! Accio! Add ide! That is not bad. That is You not are a bad. swift learner. I see a lot of potential, but remember, potential is nothing without practice. Keep at it. You might just rival Miss Onai here. Very good, everyone. That's enough of that. Well, as you all seem to have the basics down, and it is an exceptionally lovely day, I was thinking that we might have ourselves a little excursion outside for a spot of fresh air. After me! Egy dinamikusan haladunk. Egyszer kivarázsoltam a kezéből. Oké, mehetünk tovább. És már megyünk is az udvarra. Közben elkezdett itt besötétedni. Nagyon örülök. De mindjárt csinálunk egy kis fényt. I've always found that fun goes hand in hand with mastery, as I'm sure the Quidditch players amongst us would agree. So, what better than a bit of sport
to put our prowess with the summoning charm to the test, right? So why don't we have our newest student start us off? Very simply, cast Accio on one of the spheres and relinquish your charm at the last possible moment. Now, think of this like gobstones, if you will. But instead of throwing the marbles out, you are summoning them toward you. The trick is to pull the sphere as far as possible, but not a bit more, or it'll fall, yes? Now, I could keep talking about theory all day, but practice is the best professor. Show us how it's done. Ezt figyeljétek. Lumos! Ho-ho! Kicsit sok lett. Így jó lesz. Technikailag rendben van. Az FPS számmal én maximálisan elégedett vagyok. Nincsen lag. Tök rendben van. Ilyen nagyon minimál grafikai bugok voltak, de azok valójában ilyen nem is bugok, csak nem annyira fluid, mint amilyen mondjuk egy God of War. Szóval azt mondja, hogy Summoning Charm. Splendid! Jó, ennél lehet egy kicsit jobban húzni. Excellent control there. Not to worry. Kicsit túlhoztuk. Jaj! Állj meg! Kajak! Very good. Points to Slytherin. But there's certainly no sport in playing without some friendly competition. Miss Onai, would you care to give our new student a bit of a challenge? Come on up. Na, Nettivel összecsapunk. You'll be the blues just as before, and Miss Onai, you are playing red. Clear? Yes, sir. Let us see this. Persze, rögtön behúzza az 50-et. Azt megint túl fog szaladni. Léci, ne! De ne essen már le, mindig egy milliméterrel húzom túl. Csicskaság. Jó, hát most már riszkírozni kell. Megint túl fog gurulni. Nem? Úgy húzni, hogy lelökjem az övét? Hát, ilyen... Majd ő lelöki az enyémet. Ilyen full egyenes vonalba húztam, szóval... Nem tudom. Hát... Még jobbat csináltam neki. 150 pontja lett. Nagyon kicsit lökött rajta. Egyébként a jelek szerint tudok ilyet, csak... Isten. I think we are well past interesting at this point. Na kezdje. Enough chatter. Focus now. You will need it. This round settles it all. A mindent eldöntő döntő. Hát megpróbálom azt, hogy... Nem. Szóval megpróbálhatom azt. Not exactly your typical lesson, is it? Not that I mind. Pont belehúzom mi. Most csak sokkal gyorsabban gurult a labda, mint gondoltam, hogy fog.
Nagyon sokat állnak a labdák, vagy a dolgok a szélén. Csináltam neki 100 pontot. A legszarabb Akio varázsló vagyok, de tényleg. Figyelj, ha most le tudnám húzni mindkét labdáját. A terv jó volt, csak megpattantunk egy kicsit. De ha le tudtam volna húzni mindkettőt, és ez fennmarad az 50-esbe, akkor döntetlenre ki lehetett volna hozni. Jó, hát a lányt hagytuk nyerni az első rondin, jó? Tehát, hogy ennyi történt. Semmi többet nem kell ebbe belegondolni. Well done back there. You took the loss in stride. Didn't want to go too easy on you. Took me weeks to become proficient with Akio. Took weeks for me to get anything right when I transferred here. It gets easier, I promise. That's good to hear. It's a lot to take in all at once. To put it lightly, I remember how I felt when I first arrived. I transferred here from Wagadu just before my 4th year. My mother received an offer to teach divination here. Before I knew it, we had left Uganda and were halfway around the world at a new school in a new country. Amúgy, tehát a világ legerősebb ugandai akcentusával érkező lány. Is Wagadu much bigger than Hogwarts? Wagadu School of Magic is the largest wizarding school in the world. So yes, bigger than Hogwarts. But it never seemed intimidating or overwhelming to me. It always felt like home. Wagadu. Is Wagadu a castle, like Hogwarts? Its address is Mountains of the Moon. It is not so much a castle as a beautiful edifice carved out of the mountainside. I remember the first time I saw it, the mist was so thick I could hardly make out anything at all. And then it just materialized before me, this enormous school that seemed to be floating in midair. This may seem an odd question, but is magic the same there as it is here? Mostly, yes. But I did have to learn how to use a wand when I arrived here. Hardly anyone at Wagadu uses one. You can cast spells without a wand? Oh, yes. I find wandless magic to be much more instinctive. Not to mention quite convenient if one is without their wand. I must admit, however, that I am growing quite fond of using a wand. It seems very dramatic. Very dramatic. It's nice to learn about another wizarding school. Thank you for asking. I do miss Wagadu, but I am glad to be here at Hogwarts. Ah, I think Professor Ronan wants to talk to you. Better Na, not keep az öreg it. Ronan professzor. Until next time. Let's go. Of course, you can A use word, Akio if you would. if you're so inclined. Ezzel a kislányommal találkoztunk valahol, nem? After my brother learned the summoning charm, it was constant Accio this, Accio that, cutlery flying everywhere. Quite unsafe, really. Itt vagyok, professzor. You wanted to speak with me, Professor? I did. I trust your first charms lesson lived up to expectation? Well, an outdoor competition wasn't exactly the lesson I was expecting, sir. What charm is there in the expected? Miss Onai is a talented witch. Take it in stride. One often gains the most from the battles one has lost. Of course, Professor. It was a challenging match. Miss Onai is always a fierce competitor, though I sense that she is a bit distracted of late. Na, majd visszavágunk neki. Now, Professor Weasley has asked that your professors give you instruction outside of the ordinary curriculum. Expect to hear from me soon regarding a special assignment that I am preparing for you.
Nagyon kedves. Köszönöm szépen, hogy kapok extra házi feladatot. Az ég megáldja. Ó, ez egy level 1-es lock. Azzal még nem tudunk mit csinálni. Időközben viszont megléptük a 3. szintet. Ami elég jól hangzik. Felléptünk level 3-ra. Úgyhogy mehetünk is tovább. Megjelentek végre a sidequestek. Ezeket ilyen fekete zászló mutatja. The South Wing. És akkor itt azt is látjuk, hogy hogy állunk a collection chestekkel, a field guide page-ekkel. Hello there. You're the new student, aren't you? Én vagyok, haló. Hello, you wanted to speak to me? Samantha Dale. I've been eager to meet you. You're the student everyone's been whispering about. Hope your Hello, first day én is vagyok. going well. You certainly seem to hold your own in charms. I've been fortunate. Beginner's luck. My brother William would tell you not to be so humble and to trust your abilities. Then again, he tends to be overconfident in his. Well, better see to my charms homework. I'm afraid I can't count on beginner's luck to impress Professor Ronan. Menjen, csináld a házi feladatot. Repülnek itt ezek a dolgok. Revelio. Mennyi macska van? Reveliózok itt jobbra-balra, de nem sok minden derült ki. Ez is egy 1-es szintű lakat. Egyelőre lakatokat még nem tudunk kinyitni. Majd valamikor csak megtanuljuk az alahomórát. Ó, nézd csak! Valami. Leviosa. Ó! Szóval nem onnantól, hogy reveliózok, utána nem lesz automatikusan, nem jelenik meg a field guide, hanem bekékül, hogyha lehet vele valamit csinálni, és akkor utána még rá kell jönni, hogy mit kell vele csinálni ahhoz, hogy ki tudjuk nyitni. Revelio. Ez jól néz ki, azt figyeljétek. Valami hallom, hogy csörög. Aha, itt van. Tapestry of Barnabas the Barmy. Szia, Antihiro! A Mardekár házba sorolt be minket a Teszleksiveg. Úgyhogy... és nem ellenkeztünk. Revelio. De akkor jól hallottam, amikor reveliózol, akkor ha van ez a kis ping hang, akkor az azt jelenti, hogy van a közelben valami, és az mutatja is, vagy hát abból az irányból jön a hang, amerre a... What are you up to now? Merre a dolog történik. Hello. Mi a helyzet? Satyavatti. Igen. Ugye most a csillagász toronyban vagyunk, és azt mondja, hogy úgy néz ki, hogy a muglik mégsem értik, hogy ezek a meteoresek hogy működnek,
Exciting. Igen. Jantar Mantar. A moglik nem értenek a bohócsághoz. Igen, Connor, PS5-ön játszunk, és performance módban. Ez most 1080p performance mód. És följebb lehetne menni. Van Fidelity mód, meg Fidelity Ray Tracing-gel. Dune Attribute. A sima Fidelityhez elvileg nem kell. A Fidelity Ray Tracinghez kell. Meg ki lehet itt kapcsolni extra dolgokat. Ez valószínűleg javít valamelyest a grafikán. Ugyanakkor én ezzel az FPS számmal, ez most nem tudom, hogy ez most 30 talán. Én ezzel nem tudnék játszani. Szóval fogalmam sincs, hogy Ray Tracing-gel valószínűleg még lejjebb megy. Én mindent performance móddal játszok, egész egyszerűen annyira hozzá van szokva a szemem a 60-hoz, hogy most pont valamit elkezdtünk, amiben nincs 60, csak 30 a barátnőmmel, és hogyha az elejétől 30, akkor nem zavar, de ha 60-ról le kell mennem 30-ra, akkor az nagyon. Szerintem egyébként nem fogom azt mondani, hogy ez a világ legszebb grafikájú játéka, de hogy szerintem nagyon részletesen ki vannak dolgozva a helyszínek, meg maguk a karakterek jól néznek ki, szóval, hogy én nem feltétlen kötnék bele a grafikába. Egy ilyen multiplatform címnél szerintem ez több, mint kielégítő. Ott egy kis ládácska. Átmutatjuk, ott benne egy kis aranypénz. Hó! Az öreg Peeves. Tudjuk levarázsolni. Most felmegyünk a torony leges legtetejébe. Oh. Na jön, Hedvig! Most talán igen, a Plague Tale-t úgy játszottuk végig, a Plague Tale Requiem-et, abban csak 30 FPS van. Lehet, egy kicsit többel fut, de nincs 60 FPS-es mód, ez a lényeg. És az elején azzal kezdtük, meg tévén amúgy, kicsit messzebbről nézed, most ugye a gép előtt játszom, tehát monitoron játszom. Mi csörög? Ó, itt van. Teleszkóp. Hát belenézni sajnos nem tudunk, de majd hát, ha lesz ilyen óránk. Jó, feljöttünk a legfelső szintre. Bocsánat, elnézést. Ó, hello. Itt is van egy üres kép. Ezt hogy kellett? Úgy kellett, hogy Lumos. Aha, ez fönt a legfelső szinten lesz. Jó. Mégiscsak fel kell mennünk. Ugye? Itt van. Gyere szépen.
Ezekre oda kell figyelni, mert nem volt semmilyen highlight, meg semmi, hanem simán egy üres képkeret. Menj el oda szépen. Igen, a zenék. A zenék nagyon jók. Na, Professzor Fig szobájához elmegyünk. Már csak azért is, mert ott van egy ilyen tűz, hogy tudjunk ide is teleportálni. Aha, valami csipog. Te csipogsz? Nem? Levioso. Accio. Revelio. Valahol hallom. Nem erre. Jó, erre már nem hallom. Már itt se hallom. Itt. Accio. Levioso. Revelio. De itt? Itt hallom a csirimpelést. Lumos. Accio. Levioso. Revelio. Itt valahol. Nagyon fura. És ha már átjövök ide, már itt se hallom. De itt még igen. Itt már nem. Accio. Levioso. Lumos. Mindegy. Ezek tűz kell bele? Aha, lehet. Lehet, hogy azzal a lámpával kell valamit csinálni. Mert kb. Onnan hallom a pittyegést. Revelio. Istent is lerevelliózzuk. Ott van? Ott. De az... Azt tudja, hogy itt lesz... Vagy onnan kell felmenni, látjátok? És ezt kell majd kinyitni. Revelio. Accio. Levioso. Jó, még a lokkokat nem tudjuk kinyitni, az a következő óra. Revelio. Aha, szerintem ezeket a lámpákat lehet megkapcsolgatni. Accio. Levioso. Revelio. De minden lámpát kapcsolgassak? Hát az nem oké. Accio. Levioso. Lumos. De most már hol van a... Most meg már túl lejöttünk. Hol a Professzor Fignek a... Revelio. Lumos. Accio. Levioso. Áramfejű kutya. Aha, nézzétek, csak ide lehet eljönni. És akkor itt van a Professzor Fignek a terme. Aha, ez is lokkolva van.
Kutya. How nice to see you, my young friend. Jó, hova akarok most menni? Az lenne a jó, ugye ott van a main quest, Weasley After Class, de hogy elvileg itt kéne, hogy legyen valami... de abba a szárnyba még nincsen semmink. Flying of the Shelves. Jó, menjünk ide, trackeljük ezt a questet, és oda át tudunk teleportálni. Jó, hát én 5-esként jöttem ide, szóval... eddig még nem tanították meg. I really have made a mess of things. Ajjaj, Cressida, mi a baj? Is everything all right? Oh, hello. Ó, vele találkoztunk az órán. By the way, and I'm afraid everything's not all right. I may be in a spot of trouble with the librarian. You see, I'm fond of creating my own charms. Thought I'd perfected my light as a feather charm to use on my library books. My arms get so tired carrying them around all day. But I must have confused the Latin word for feather with bird in my incantation, because when I opened my bag just now in the library, they literally took flight. That sounds brilliant, actually. Nagyon menő vagy. Thank you. Somehow I don't think the librarian will see it that way. I collect the books and remove the charm myself, except this isn't the first time one of my charms has threatened the peace of the library. Our meet told Madame Scribner they were my books flying around, so she said that if I caused her any more trouble, she'd write to my parents. Perhaps you could get them for me. There are only 5. She won't be suspicious of a new student looking around. Szia, Elmer! Why did Army tell Madame Scribner that they were your books? Oh, to be perfectly honest, I don't think he meant any harm. I think he was impressed, bragging on my behalf. Amit spends a lot of time gazing at the stars, but he knows a good charm when he sees one. I suppose I could help, if I have the time. Oh, I'd very much appreciate it. One of the books is my diary. I'd rather it not fall into the wrong hands. If you could collect them and bring them to me, I can remove the charm. Na. Menjünk el a könyvtárba. Próbáljunk meg segíteni szerencsétlen lánynak. Elrepültek a könyvei. I think it's for the best that Kagawa takes flying seriously. Far too easy. Revelio. A számok ugyanazok, ugye? 0-tól vannak megszámozva. Ott az 1-es pörgető, hol a 2-es pörgető. Haló? Revelio. Szóval oké, hogy lepörgetem az 1-est, de meg kéne találni a 2-est is. Mert az 9, lehet, hogy nem. Mert az 9, meg 5, de meg kell találni a 2-est is. És igen, nem nagyon lesznek olyan karakterek. Nyilván az ilyen szellemek lehetnek, de egyébként... de hogy egyébként ugye jóval a könyvek meg a játékok, vagy a könyvek meg a filmek története előtt járunk, szóval... Jó, ott van fönt a másik pörgető. Jó. Szóval azt mondja, hogy a 17 az... ez 9, meg 5... 5? 9 meg 5 az 14, tehát a 2-esen 3-at kell pörgetni. Az a 3 fejű lófütty. Ezen meg, ez 11, akkor még összesen 10-et kell összeraknunk.
és ez 2, akkor még 8-at kell, akkor egy pókot kell kipörgetnem itt. Jó. Ezen meg mit kellett kipörgetni? A 3 fejű dolgot. Szezám tárolj. Oh. Collection updated telescope. Inventory. Nem gear. Kaptunk egy új köpenyt. Aha, nézzétek, ami most rajtunk van, az egy nagy nullás. Ez plusz 3 offense, ez plusz 6 offense. Hát azt nyilván akkor ezt fogjuk hordani. Kicsit kopottas, de eléggé adom. Kár, hogy a süsüt nem lehet felcsapni. Na, let's go. Hol van mi a fal túloldalán? Ott van egy szobor. The last time I have a potion idea that I don't write down. Hol lehet szerintetek lemenni a könyvtárba? Itt. Levioso. Revelio. Ezt a lakatot se tudom kinyitni. Mekkora csicska vagyok? Hát itt még nem kéne járnunk. Jó napot, professzor úr. Mi a pálya? Itt lesz majd a Potion Craft. Beleolvasok itt a tanár úrnak a izéjébe. Azt mondja, hogy elég sok szállítmány érkezik a Borgin & Burgsbe, gyanúsak. Még több Auror figyeli meg őket. Hát kutatom itt a ládát azért. Viszlát, tanár úr! Majd jövök órára is egyszer. Nem csak lopkodni. Ja, de hogy kell bemenni, de nem csak így belekom az ajtót. Ez amúgy, hogy egy csomószor, valószínűleg egy csomó ilyen ajtó mellett eljöttünk már, ami, hogy így nem kell promptot nyomni vagy izé, hanem csak így odamész és így benyitod. I'm going to have to use Accio to get to those books. Accio! Got it. Only 4 more to go. Hát persze be van zárva ez is. Revelio. Accio! Úristen. Aha, ott kint repül, akkor el tudom kapni. This must be Cressida's diary. I'd want this back too if I were her. Dude, lacewing flies. Oh, smoke is again for me. Smoke is again tonight for dinner. Rólam még nem írt semmit. Revelio. I've always said that travel broadens the mind.
van az a lakat. Feljövök az emeletre. Itt valami világítatlan. Aha, ez. The Old Librarian. Mindenkit elbűvölt a némító mágiával. Gyere ide! Hogy elkaptam? Még mennyi? Még 2 könyv hiányzik, ugye? Itt is van egy ládikó. Az előző az zöldes volt, hol mi van az gír? Ó, hogy ez külön van ez az outfit, aha. No trait applied. Azt upgrade-elni is lehet. Ez kék, gyerekek. Ez azt igen. És egy sálunk is van már, ami 7-es offense. Legendary Daedalus Scarf. Oké, hello. Mekkora Legendary Scarf? Ez vajon ilyen előrendelői cucc? Négyes offenza van, ennek 6-os, de ezt lehet upgrade-elni. Kicsit Mardekár színűbb. Ugye nem tudunk upgrade-elni, úgyhogy megtartjuk ezt. Bizony, örülök, ha tetszik a stream, meg azért csináljuk ezeket, hogy így megmutagassuk a játékok elejét, de Paca már 1 hete nyomja a Hogwarts Legacy-t, úgyhogy kint is van már az írásos teszt a csatornánkon, nem, a csatornán még nem, a csatornára érkezik majd valószínűleg a héten a videóteszt, de az írásos teszt már fönt van a GameStar.hu-n, Skullot be is linkelte a chaten, úgyhogy bocsánat. Úgyhogy ha kíváncsiak vagytok, hogy milyen a játék úgy összességében, nem csak az első 2, hanem jóval több óra után, akkor érdemes ezt elolvasni, mert ott Paca összegyűjtötte a mindenféle élményeit, meg tapasztalatait. Ez szerintetek? Kioltó mágiám még nincsen sajnos. Pedig látom ott azt a dolgot, de... még nincs tűzkioltó mágiám. Nekem egyébként nagyon tetszik ez a játék. Professor Black. Azt mondja, hogy javasolhatom, hogy a mágiát tiltsuk ki a könyvtárból? Valaki megint a tiltott részen járt. Cressida Bloom pedig a saját kis arénájának képzeli, és itt gyakorolja a mindenféle mágiáit. Aki előrendelte, az PlayStation-on és Xboxon ma éjféltől, PC-n holnap este 7-től játszhat. Hello, Cressida. I collected your books, including your diary. Oh, what a relief. Thank you. I'll happily take the heavy lot off your hands now. Most csak szimplán... Ja, mert pont ott vagyok. Miért nem szóltok? Hát jövök ide. És lehet, hogy meg is fordítom magam, hogy befelé nézzek. Hol a transform? Itt van. Flip horizontál. Szóval, most dönthetünk, hogy igen, itt vannak a könyveid, tessék, vagy esetleg megkérdezhetjük, hogy és hogy valami jutalmat nem akar nekünk felajánlani, különösen,
annak tekintetében, hogy ugye a naplóját is megtaláltuk. De egy kedves kislánynak tűnik, úgyhogy Well, lesson learned. azt mondom, hogy most még ne. In the library again anytime soon. Now, to work out where I went wrong, perhaps I should start brushing up on my Latin. Aranyos cuki kislány, ne cseszegessük rögtön az elején. Viszont szinte biztos vagyok benne, hogy ilyen repülő könyveket össze lehet még majd szedegetni, és ezek field guide page-ek lesznek gyakorlatilag. Ennek köszönhetően pedig collections, nem. Hol van a challenges, field guide pages. Kapunk egy új kesztyűt, és majd 15-nél kapjuk meg a következőt. Aha, és itt is vannak, nézzétek csak, ahogy haladunk, már itt is unlockolódnak a rewardok. Ha megcsinálunk 3 side vagy relationship questet, akkor ez fog unlockolódni. A main questekkel Legendary Gloves. Oké. Hát ezt csak felveszem. Inventory. Gear. Handwear. Ja, de most gyűjtöttem be a Legendary kesztyűt. Megpörgetjük még egy kicsit. Pálcát lehet-e majd választani? Szerintem az lesz a folytatás most egyébként, hogy kimenjünk a Roxmortsba. És majd utána, akkor megyünk el a párbajra, amikor ezt trekkeljük le. És szerintem select. Oda elteleportálunk. Szóval most elmegyünk a Roxmortsba, és elvileg megyünk Ollivanderhez saját pálcáért. Úgyhogy mindjárt kiderül. Mert most ugye egy ilyen turkálós pálcánk van csak. Balra hallok valami csörögni. Nem, ezt hallom. Vagy nem tudom, mit hallok. Nem láttatok semmit. Jó. Lumos. Revelio. Painting of Ilius. Ez is level 1-es unlock kell. Most nem biztos, hogy jó volt, hogy bejöttünk amúgy ebbe a toronyba. Fogd basszáld, mert fölgyújtalak. Szóval ki kéne találnunk innen. Oh. Lumos. Ez valami festmény egy ilyen fura dologgal. Mik ezek? Aha, ott úgy tűnik, hogy ez az a festmény. Aha, itt van, gyere csak. Please do be mindful where you walk, won't you? Only if you step on the wrong tile, there's a... Oh dear.
Azt mondja, hogy nagyon óvatosan, mert ha rossz csempére lépünk... Catch a whiff of anything, I mean, should there be rather a stench of some sort? Well, it's not me. Oh, watch the tile under your feet, you'll set off something foul. Oh, please be careful. Revelio. Pungent Passage. Azt mondják, hogy büdös van itt. Csak tudtam. Csörögnek itt a dolgok. Leviosa. Accio. Revelio. Hát, hogy az itt fönt. Ez, hogy zárva van. De hova? Most ez egy szinten lejjebb van? Ó, itt is van valami. Ja, ez a... Csak itt hagytuk a frame-nek a izéjét. Te mit varázsolgatsz itt, fiú? Hát de hogy kell oda menni? 142 staircases, and this is where they put me. Itt? Ó, itt kell kérni. Nagyon oda kell figyelni ezeket az ajtókra. Cica! Oh. Azt mondta, hogy oh. What about the room, Professor? I was thinking the same thing, Deke. Perhaps you could help. Oh, excuse, Deke. Ah. Hogy eltűnt az öreg Deke? I trust your first classes went well? They did, Professor. I heard as much from Professors Hecat and Ronan. Seems Professor Fig taught you quite a bit before you arrived. I'd wager there's a good deal more to your travels here than what you've told me. Isn't there? Jó, hát nem hazudozhatunk Have you and Professor Fig not discussed my training? He continues to be reticent about the details, mentioning only a few spells. Revelio, was it? And Lumos? That's correct, Professor. I see. Like trying to get a sonnet from a streeler. Regardless, you must continue to build upon what you've learned. In that regard, I've asked your professors to help hasten your progress with some extra assignments. Na, kapunk már végre extra házi feladatot. Professor Ronan did mention something about that. In fact, Professor Ronan will meet you outside momentarily to assign your first one. Na, now, rögtön. regarding the trip to Hogsmeade I mentioned earlier, Igen. we've arranged to replace the supplies lost on your way here, including seeds, potion recipes, and spellcrafts. Thank you, Professor. And Mr. Ollivander will connect you with the perfect wand. Na. You've managed your Oda még classes azért well elmegyünk. with a borrowed wand, but you'll find the magic you cast with your own wand to be far superior. What's a I've spellcraft? never heard of a spellcraft before, Professor. What is it? A spellcraft is a recipe of sorts used when conjuring objects. I shall explain more about them when you begin working with transfiguration magic. Ugye a színek meg a fényelés néha furán változik, teljesen mások a fények, amikor a vízdét mutatják, meg amikor minket. There's an Ollivander's in Hogsmeade. There is. Most people are familiar with the shop in Diagon Alley. We're fortunate to have someone like him nearby. Mr. Ollivander is a genuine craftsman and highly skilled wand maker. I would trust no one else to pair me with a wand. Can you tell me more about the potions shop, Professor?
J. Pippin's Potions stocks a wide J. array Pippin's of potions Potions. ingredients, although they rarely sell recipes. Professor Sharp asked that they have a couple of particular recipes on hand for you. I'm eager to get to Hogsmeade. Very well. Itt láttátok, most volt egy ilyen, most hirtelen Help you get your bearings. szaturáltabb lett a kép. Itt meg ilyen kifakultabb. I've noticed you spending time with them. Na, most választhatunk, hogy Sebastiannal akarunk-e menni. De őt majd inkább a vandolásnál megcsapkodjuk. I'd like to go with Natty. Excellent choice. Menjünk Netivel. Is one of our most talented students, and she knows the area. She'll keep you well clear of any of Victor Rookwood's undesirables en route. Rookwood? A rather unsavory local. Best to avoid him and his associates, including his right hand of sorts, Theophilus Harlow, if you can. Once you've finished Professor Ronan's assignment, your friend will meet you at the castle doors. No time to waste. The sooner you complete your work, the sooner you can enjoy a butterbeer at the Three Broomsticks. Na, már egy butterbeert meginnák tényleg. Revelio. Levioso. Accio. Igen. Quest given by Hogwarts professors. Aha. Ott láttam valamit világítani. Aha, itt is van. Partial Transfiguration. Mondjuk nem látom, hogy ez hol van, de... Na mindegy. A lényeg, hogy... most találkozunk a professzorral, meg fogjuk kapni az első ilyen assignmentünket. Az assignmentekkel extra varázslatokat fogunk feloldani, és az elsőt meg fogunk kapni, az a repáró lesz, ami ugye az ilyen javító varázslat. You have a new spell to teach me, Professor. Indeed I do, and an exceedingly useful one at that, the mending charm Reparo. Fixes things right up, makes a broken object good as new in the blink of an eye. It seems as if that might come in handy. More frequently than one would imagine. As Professor Weasley mentioned, I am not the only one who will be teaching you spells outside of class in an effort to catch you up with your peers. De hát már most is én vagyok a legnagyobb király. Agree to do so as well, but first, each shall ask that you complete a few preliminary tasks to hone your magic. I have arranged some for today. See them through and then report back to me. We will have you casting Reparo in no time. Why must I first complete tasks to learn Reparo? No lesson or lecture can compare to first-hand experience, and these tasks should provide you with just that. Such experience is invaluable when mastering any new bit of magic. Hát jó. I'll start on the task right away, Professor. Szóval össze kell gyűjtenünk 2 ilyen repülő oldalt, és majd utána... Ott van. És majd utána áll velünk szóba az öreg. Ezek szerencsére a jelek szerint viszonylag közel vannak. Ott volt. Láttam, gyere ide. Ja, nem kellett messzire menni értük. Ja, jön professzor, mutassa. I completed the assignments, Professor. Marvelous. You clearly know your way around basic charms. Let us give the old mending charm a try then, shall we? Remember to be deliberate in your enunciation and movements. I want to see some vigor. Now, wand at the ready. Yes, sir. Remember, your wand is a conduit of your magic. Menj gyorsan!
Na, megtanultuk a reparót. Ó, meg tudom majd javítani, amit szétcsesztem. That's it. Very good. If you would like to practice mending something, have a go with that broken statue in the alcove by the water. It allegedly symbolized heartbreak. Perhaps a jilted lover thought it too accurate and lashed out. Hola. What are you up to now? Reparo. Nicely done. Works like a charm, doesn't it? Ezek a szóviccek. Tegyük már rendbe azt a szobrot, amit szétcsesztünk. Ó, valaki már rendbe tette. Accio. Reparo. If only a new student. Are you all right? Mi a baj, Don't you know kislány? who I am? Zenobia Noak, the girl whom everyone at school hates for no reason. Ja, Istenem. Everyone hates you. Why? Because Hogwarts is full of bullies and spoilsports. Leander Pruitt's one of the worst, that no-talent moon mind. I wanted to make some new friends, and so I brought my collection down to the common room. My gobstone collection, that is. I was hoping someone would want to play. Are you familiar with gobstones? Little balls, like marbles. Grand game. And if you lose, they spray you with a foul-smelling liquid. Remekül hangzik. Gobstones? Sounds like a fun challenge. Még soha nem What I játszottam. tried to tell everyone. People can be so cruel. Just because they're sprayed all over with smelly gobstone spit, it's their own fault for losing. Imelda is one of the worst losers. Everett and Astoria are terrible as well. And now those poor losers have taken my gobstones and hidden them in very high places all over the school. Aww. Rather an overreaction on their part. I'll say. Anyway, Szegénynek elrejtették a I don't think I know the üveggolyót. necessary spells yet. I need someone, perhaps a selfless and talented fifth year to help me. Do you have any suggestions on how to get your gobstones down from their hiding Eléggé spots? manipulatív ez a kislány. Get them myself. Whoever hid my gobstones that high got up there somehow. Haven't you any friends at school? Not really. Natty said hello once, but not a word since. I'll see what I can do. I'd appreciate the help. If you do find all of my gobstones, do come and see me again. I'll be back to playing Snake Pit and Jackstone by myself in no time. Ja, Istenem. Szegény kislány. Na, de nekünk meg jó napot kívánok, mennünk kéne a Roxmorcba. I'd better keep an eye on high places around the school for Zenobia's gobstones. Wyvern Fountain. Ez lakatos ez az ajtó, úgyhogy ezen nem tudunk lenni, de itt igen. Revelio. Ó, nézzétek csak. Lumos. Valami Sphinx-szerű dolog, meg egy nagy növény. Hát, fölfelé nem nagyon. Van ilyen. Akkor lefelé kell, hogy legyen. Ó, hello, mi ez a láda?
Revelio. Accio. Levioso. Accio. Rájthetem annak a gyereknek a fejére szerintetek? Hova vigyem ezt a ládát? Hol van az a... Ez az udvar, innen jöttünk be. Erre fel lehet mászni. Szóval az valószínűleg azért van, hogy a gobstone-okat le tudjuk szedni. És meg kell találnunk a gobstone-okat. Itt valamilyen szekrény tetején lesz, vagy nem tudom. Oh, hello. A zeneterem. Ezt is csak ezzel lehet kinyitni. Nem jó helyen vagyunk. Revelio. Mi for a tantra? Merlin! History of Magic Windows. Ez csak egy level 1-es lock. Revelio. Goblin artifact. Itt is láttam valamit, nézzétek csak. Scorch marks. Casting of bombarda. Hát valakit lebombáztak. Level 6! Gyerekek, hát... Felpörögtünk. Hello, Nettie! Revelio. Natty, I hope I haven't kept you waiting long. Not at all. Professor Weasley tells me that you need to go to Hogsmeade. You must be eager to have your own things again. And to see the village. Jaj, nagyon izgatott vagyok, Nettie, mehetünk? Good. Shall we set off? I intend to give you a first-rate Hogsmeade experience. Nagyon jól hangzik. Kérlek. I was glad Professor Weasley asked me to accompany you. Really? Yes, I had planned to extend an invitation to you myself. I thought you might enjoy a butterbeer in the village. The timing of Professor Weasley's owl was perfect. Perfect. I cannot tell you how nice it is to breathe fresh air after being cooped up in ancient rooms. Grave mistake to take it as an elective class, believe me. I believe you. Though I suppose you would not really call it elective when your mother was the one who elected that you take it.
Hogsmeade is beautiful this time of year. Everyone will tell you to visit. Na, mindjárt odaérünk a faluba. That's one of the few times of year I would rather be indoors. Not much for the cold, are you? Oh, I do not mind the cold so much, but it has taken some getting used to. I did not grow up around snow. Lehet, hogy baj. Jó, oké. Majdnem baj. Oh, wait, over here. I often spot lacewing flies in this area. Oh? What's so special about them? They are interesting to look at, but if you stew them, you can also use them in potion making. Oké. Jó. Majd lehet, hogy kelni fognak ezek a legyek, de most nem tudom őket még használni. Look, from the Forbidden Forest. Hippogriffs. I wonder if something startled them. I heard rumors that hippogriffs had been spotted nearby. Ó, milyen menő. Absolutely. Likely already Jó, ez elég That's the slash. Forbidden Forest on the left. It's off limits to students, as the name implies. Why is it off limits? The professors claim it is too dangerous. Azért csak benézünk majd valamikor. Forbidden only makes it more alluring. Ah, Tiltott rengetegbe. over the crest. Past that ruin. Fű, gyerekek. Nem lehetne legközelebb busszal jönni? Exploring if I could. I confess I was surprised when Professor Weasley mentioned that you knew the area, since you're relatively new here. She said that? She knows more about me than I had thought. I will say, while I certainly learn a great deal in class, much can be gleaned outside of the castle. Gondoltam, hogy kívül is érdemes szétnézni, azért nem csak a tanórán elsajátítani a tudást. I remember the weeks that followed my arrival feeling quite strange. Everything was so new and unfamiliar. I'm getting used to things. What about you? Do you finally feel settled? Soha többé nem akarok egy gyalog I still jönni. miss my homeland, but it is beautiful here too. And getting out of the castle and exploring helped me to adjust quite a bit. Hogwarts has become something of a home now, I would say. Hopefully it will for you too. Mr. Moon! He is the Hogwarts caretaker. Looks a bit worse for wear. Hello, Mr. Moon. Have you met our new fifth year? Pleasure. You might want to turn back, Miss On-Eye. Turn and run. Is everything all right? Be van állva az öreg? Oh, it looked right at me. Eyes big as saucers. Huh? What did Mr. Moon? Jemmy, guys. Ugly and airy and terrifying. Damn you guys. She'll be at the castle where it's safe. Good luck to both of you. Be van tintázva az öreg Mr. Moon. I think he had too much fun in the village. I will say that I have never seen him in such a state. Nearly there. There is much to see outside of the castle walls, not just Hogsmeade. I am happy to explore whenever you'd like. Aranyshire Station, Brogborough. It might be nice to have a friend with you. I'll keep that in mind, Natty. Thank you. Hogsmeade Valley. And here we are. Jó napot It is kívánok! hard to know where to start. The Three Broomsticks is the place for butterbeer. And you can get any sweet you can imagine at Honeyduke's. I could not choose a favorite shop here. It changes with every visit. I can tell you that you are certain to find everything you need in Hogsmeade. Hogshead. Professor Weasley said that you need to get potion recipes, spellcrafts, some seeds, and... A new wand. Egy wandot is szerezni kéne. You will enjoy Mr. Ollivander, and I am keen to see what you will do with a wand of your own. You should be able to collect everything you need and still have time to explore a little as well. Experience Hogsmeade at your own pace. We can meet up in the town circle when you are finished. Hát jó. Enjoy yourself. I will see you soon.
Oké, először menjünk el... Jézus! Itt van a borbé is. Ha valaki variálna. Először is el fogunk menni Ollivandershez. Ollivanders One Shop. Jó napot kívánok! Rögtön kiloptunk valamit a... Egy rusztikus hálósipka. Plusz 6-ot ad a defenszünkhöz. Hát jó, akkor nyilván felvesszük. Ha plusz 6-ot ad. Itt hogy van, hogy az kevesebbet ad, de upgrade-elhető, úgyhogy ezt azért tartogatjuk. Ebből legendarink van. Ronti defensehez. Megcsörgetem az öreget. I'll be right with... Ah, it's you. Just a moment, please. Hello, sir. I'm looking for... For a new wand, yes. It's about time. Yes, about time? Well, you're our new 5th-year student, are you not? Oh, what am I saying? Of course you are. Gerbold Ollivander's the name. But of course, you'll have heard of the Ollivanders, I'm sure. Finest wand makers in the world. It's a pleasure to meet you, truly. Now, come with me. Kicsit azért felszopta magát is. Biztos hallottam, mert az Ollivanderekről a legjobb wand készítők a világon. Powerful core. 10.5 inches. You might do. Here, give this one a try. Well, go ahead, swish. How odd. Once more, come on, really swish it. Oh dear. Ajajajajajajajaj. Well, this isn't a good match at all, is it? Hát mégse ezt kéne. We'll find you something, not to worry. No, not you. Perhaps. Yes. A rare wood, 13 3/4 inches, dragon heartstring. Let's give this one a try. Na, ez jóval nagyobb. Oh goodness. Looks like it's back to the shelf for you. This is proving to be trickier than I had anticipated. És ugyanolyan lesz, hogy nem azt nem adhatom, hiszen az a gonoszé volt. There you are. Yes, I think you might be the one. Here, take it. Na, szóval Finalize wand. Szóval először is ilyen formájút szeretnénk, és aztán annak is vannak a variációi. Van a notched, classic, spiral. Ez nagyon fura, ez nem tetszik. Ez ilyen természetesebb. Mit szóltok, hogy ilyet választunk? De még ez se tűnik rossznak, csak nem ebben a fehér színben. Honey brown, warm brown. Ez tetszik.
És legyen ebben a nappingben, ebben a warm brown színben. És akkor választhatunk wood type-ot. Walnut, vine, sycamore, spruce. Hát még nem tudom, hogy befolyásol bármit. Ránézésre nem. Ugye a fa nem változik. Ez valószínűleg inkább... Na ez az, ami a rajongóknak szól. Hogy kiválaszthatod, hogy milyen izéből szeretnéd. Curious indeed. Legyen. How intriguing. Legyen red oak. Megmutatjuk, hogy mekkorát szeretnénk. Curious indeed. Az egész kicsitől. Az egész nagyig. Legyen ilyen közepes. How intriguing. 12 inches. Flexibility. Az hajlékony. Curious indeed. Tól az egészen unyieldingig. Unbending. Szerénykedj a pálca mérettel. És figyelj, valós adatokat adtam meg. 12 inches az. Nem kell szégyenkezni. És legyen egy 12 inches rigid pálcám van. Jó? És akkor eldönthetjük, hogy mi legyen benne. Egy főnix toll. Unikornis szőr. Vagy ez a Dragon Heart Sting. És akkor az azt mondja, hogy Powerful Magic, Consistent Magic, Great Range of Magic. Sokoldalú varázslatot szeretnék, úgyhogy ezt fogom választani. Phoenix feather, exceptionally rare, and a core with a strong sense of initiative. Strong sense of initiative. A dragon heartstring wand is most powerful and learns quickly. Curious indeed. Phoenix feather lesz. Forradbajos Phoenix, azaz. Notched, warm brown, red oak, Phoenix feather, 12 inches rigid. What do you think? Hús és pöt. Extraordinary. Another wand, another beginning of a bright and magical future. Kicsit a kabátom meg is bolondult. Good. Different. I sensed a sort of surge of some kind. A match. Your connection seemed particularly powerful. The right wand will learn from you, just as you learn from it. I'm eager to try it out. Of course. And a phoenix feather core is terribly selective. This will be an excellent match indeed. And the bond between you and your wand should only grow stronger. Már is Do not be surprised at your new wand's ability to bondolódtunk a vandunkkal. particularly in a moment of need. That sounds wonderful, Mr. Ollivander. I'll let you get to it. Do come and see me again if ever I can be of further assistance. Hát 3 szín volt abból a típusból, amit választottunk. De volt, nem tudom, 10 féle típus, és mindegyikből volt 3 szín. Szóval az enyémből most nem volt fehér, de volt olyan, amiből volt fehér is. Szóval... Szóval van azért variációs lehetőség. Joke shop, ott trikkeket lehet venni, meg dolgokat.
J. Pippin's Potions, oda mindenképpen el kell menjünk. Jó napot kívánok! Ez meg itt az onkóz. Itt lehet megvenni az ilyen prankelős dolgokat. Meg majd úgy látom, hogy fel lehet itt, be lehet törni mindenkinek a szobájába, hogyha már lesz ilyenünk. J. Pippinhez benézünk. Welcome to J. Pippin's Potions. Welcome to J. Pippin's Potions. Pardon me, sir. Oh, thank goodness. When I heard the bell, I thought you were Miss Lawang. Not that she deigns to come here. Though, I don't believe I've seen your face here before, either. Oh, It's my first time in Hogsmeade, tudnom kéne, hogy ki ez. Is it really? Well, Harry Pippin at your service. And this is J. Pippin's Potions. Potions for all ailments. You'll have read it on the sign, of course, but Grandfather always made me say it in full. How may I help you today? Professor Weasley sent me to collect some recipes. I'm new at Hogwarts. You're the student she sent the owl about. I set your things aside immediately. I suspected if you're anything like I was at your age, you'd want your potion supplies. Is it not the most fascinating art, potion making? Rivals Semmit nem tudok még a potion készítésről. Potions really that versatile? They may not be as showy as spellwork, but make no mistake, they are just as powerful. They can heal, destroy, protect. You'll discover all of this soon enough. As it's your first time in, I should mention that it's not just potion recipes I sell. I also offer ready-made drafts for all manner of uses, and I unveil new ones from time to time. Pop in when you can so you don't miss out on anything. But for now, let's get you those recipes, shall we? Tudnom kéne, hogy ki ennek a szinkron hangjának a karakternek. Edurus Potion. Ez megvéd. Jó, azt megvettük. A Wiggenweld, az meg a hírelős. És ezeket meg tudjuk venni ingyen. És egyébként ugye el tudunk adni nála dolgokat. Meg tudunk venni mindenféle cuccokat a craftoláshoz. Ilyen Thunderbrute, meg Focus Potion, meg ilyeneket még nyilván nem tudunk megvenni. De lehet nála kész potionokat kapni, meg alapanyagokat. Egyelőre nem szeretnék venni semmit, köszönöm szépen. Majd. J. Pippin's Potions. Jó. Elnézést, hogy benéznék a ládába. Amíg maga nem nézett ide. Volt benne egy turbán. Egy epic turbán. Hát, mógus professzorrá amortizálódtunk azon nyomban. A viszont látásra. Mit csörög? Erre csörög a dió, arra meg a magyaró. Balra hallok valamit. Ott van. Azt hallom? Ide a kertbe nem tudok bemenni. Ja, de be tudok. Na. Igen. Mi? Ó, itt ez. Jó, hova kell még mindenképpen elmennünk? Van itt valami... Sporting needs. The magic neep. Hogsmeade supplier fresh produce. Seeds and fertilizers. Oda el kell mennünk. Ugye? Brood and pack.
Hogsmeade Square. Honeydukes. Tomes and Scrolls. Mit kell vennünk? Visit the Tomes and Scrolls, visit the Magic Neep. Jó, az a Magic Neep, ugye? Jó. Revelio. Ott repül egy könyv. Gyere ide! Gyere föl, ha mehetsz. Revelio. Well, hello there. Timothy Teasdale. Nek hívják az öreget. Pardon me, sir. I'm here for the seeds Professor Weasley arranged for me to collect. Ah, the dittany for the new 5th year. I take it that's you then. Merlin's beard. Én vagyok. Starting Hogwarts as a 5th year. You must be positively reeling from it all. Not at all. I'm choosing to see it all as one big adventure. Well, bravo. Nagy kaland lesz, öreg. The temperament to take things as they come. Name's Timothy Teasdale, by the way, and this is my shop, the Magic Neep. I keep the cart out here because I like a good chat. Can't very well be in the thick of things if I'm hidden away inside now, can I? I suppose not. In addition to seeds, I have plenty of plants. Grow everything myself. My speciality is potion ingredients. But what say we get you a pack Hoppá, elnyomtam véletlenül. Na, adjad a cuccaimat? Ezeket ingyen megkapom tőled is, ugye? Jó. És akkor nála lehet mindenféle magvakat venni, amivel lehet dolgokat növeszteni. Jó, köszönöm szépen, most ennyi elég lesz, és akkor még elszaladunk. Az öreg... itt egy láda, nézzétek már. Jó. Egy healing potion volt is benne, itt át tudok ugrani? Vízbe be tudok menni? Nagyon élem. Tomes and Scrolls, most jó irányba? Az ellenkező irányba megyek, ugye? Én csak kijöttem a faluból. Tudtam én, hogy erre kell jönni. Oh, hello! Látjátok, megéri néha letérni a macskaköves útról. Repül? Ott repül! An inquiring mind. Gyűjtjük ezeket a lapokat rendesen. Bemehetek szerintetek abba a hátsó szobába? Amiután beszéltünk itt az öreg Thomas Brownnal. Matilda's student. I thought I might be seeing you soon. I am the proprietor here. Thomas Brown. Szia, Zoli. I take it you've had a conjuring lesson then? I'm afraid I haven't yet, sir. Ah, but you will soon enough. It is magic at its purest, creating something out of nothing. Of course, it is not without complexity, but that is where my spellcrafts come in. Stay the course, and you could soon impress even Professor Weasley. That's certainly something to aspire to, Mr. Brown. I look forward to that day. And I, too, see in it. Spellcrafts are incredibly useful for conjuring unique items like custom pieces of furniture or decoration. Tudunk majd egyedi szétkanapét a közös szobába? For now, let's get the spellcrafts you need. A potting table and a potion station, yes? I believe so, sir.
Good. Nothing like being able to grow your own ingredients. Na, és akkor nála veszik meg azokat a dolgokat, amiket, az ilyen eszközöket, amikre szükségünk van ahhoz, hogy majd a magokat elvessük, meg a potionokat lekraftoljuk. Eddig én nagyon élvezem. Feel free to take a look around at the rest of my inventory. Jó, hát egyelőre ezeket nem tudjuk megvenni. Better go and find Natty. Köszönjük szépen. Benéznék ide a hátsó szomába, Mr. Thomas. Lehet olyan? Levioso. Accio. Revelio. A ládába azért belenézek. Azzal a ládával még nem tudjuk, mit kell csinálni. Rálövök. Nem tudok. Viszlát, Mr. Thomas! Na, viszont 4:30 van, ahogy látom. Úgyhogy szerintem még Nettivel találkozunk. Megisszuk azt a kupasört. Zoli kérdezi, hogy mi a helyzet. Biztos lesznek olyanok, akik PC-ről fogják ezt a játékot streamelni. Én például azt tudom, hogy Viki, Mánáspite, ő PC-ről fogja streamelni ezt a játékot. És neki nem is ilyen szupererős gépe van, szóval egy GTX 1080 van a gépében. Szóval, ha valakit érdekel, mi itt úgyis le fogjuk zárni ezt a streamet hamarosan, akkor érdemes Viki streamjébe belenézni, mert ő már talán streamelő, meg azt hiszem 3-kor kezdett, úgyhogy kicsit van mögöttünk, de aki most csatlakozik be ide, az legalább látni fogja a korábbi részeket, és ott meg lehet nézni, hogy PC-n milyen, de ahogy Csirkés írja, vannak már PC-s tesztek, elvileg már most is. A legtöbben az ilyen játékokat szerintem konzolon szokták tesztelni. I have everything. I see what you meant about not being able to pick a favorite shop. We should walk around a bit more. Perhaps today is the day I finally pick one. De hát úgy volt, hogy megyünk sörözni, nem? Mi történik? Az mi a szűz, Mária? Megbombardázták. Olyan. Dodge! Ja, hogy azt csak dodge-olni lehet. Are we weakening him at all? Keep at it! We have to wet him down! Stupefy! Arresto momento! Protego! What was that? I was trying to beat him at his own game. I like it! Do more of it! Expelliarmus! Protego! Stupefy! Look! He's faltering! Took him long enough. We need to make sure he stays that way!
Ancient Magic. Goodness! A second troll. Did you two take on a fully grown troll by yourselves? I suppose so. It's all a bit of a blur, to be honest. Merlin's beard. Are you all right? We are, and we were glad to help. I'd say help is a bit of an understatement. Nerve like that. The makings of an aura, if you ask me. If you are unharmed, perhaps the two of you wouldn't mind helping me put a few things back to where they were. Of course, officer. Singer. Officer Singer. And thank you, again. Na, legyőztük az első trollunkat is. És akkor most reparózgatni kéne. De mindent azért nem rakunk rendbe. Na, úgyhogy ez volt a játék első... hát mennyi? 3,5 órája. Eléggé megküldtük. Amit még nem láttunk, az a talentrendszer, hogy hogyan lehet majd fejleszteni a karakterünket, azzal a main storyt kellene tovább tolni. De le fogjuk most zárni ezt a streamet, már csak azért is, mert ma este lesz még egy másik streamünk, este 8-kor érkezünk Csirkével a The Last of Us 4. részének kibeszélőjével, és én még nem láttam azt az epizódot, úgyhogy most el kell mennem még megnézni. Kérdezte itt Feren, hogy a párbeszédek nem vontatottak, unalmasak egy kicsit, olyan semmilyennek tűnnek. Szerintem most ebben a faluban én is éreztem, hogy kicsit sok a beszéd, meg kicsit nem olyan szuper izgalmas. Most még mindig a tutorial részében vagyunk a játéknak, szóval most tanították meg, hogy mi van a boltokkal, meg ilyesmi. Elég hosszú ez a bevezető szekció, de eddig szerintem voltak érdekes karakterek, akiknek megtudtunk így valamennyit a motivációjáról, meg voltak benne vicces dolgok, szóval én úgy gondolom, hogy nem annyira gáz, nyilván az első 3 óra alapján tudom megítélni, de ahogy korábban is említettük, a tesztünk már olvasható a GameStar.hu-n, illetve a héten valószínűleg videóteszt formájában is érkezik majd, úgyhogy ha egy alaposabb beszámolót akartok jóval több játékóra után, akkor érdemes Paca tesztjét átolvasni, és én annyit tudok mondani, hogy nekem nagyon meggyőző volt ez az első néhány óra, úgy gondolom, hogy bőségesen lesz ebben a játékban tartalom, úgy tűnik, legalábbis, és nagyon jónak tűnik a kombat, tetszenek a varázslatok, és bőven lesz mit csinálni, és érdekesnek tűnik az egész setting, úgy is, hogy egyébként én jó magam egyáltalán nem vagyok Harry Potter rajongó, szóval valószínűleg ez sokkal többet ad azoknak, akik mindent tudnak hová kötni. Úgyhogy én most nagyon szépen köszönöm nektek a figyelmet. Remélem, hogy tetszett ez a stream. Ha így van, akkor nyomjatok rá egy lájkot, hasonló tartalmakért pedig a csatornánkra való feliratkozást tudom ajánlani, és fogalmam sincs, hogy a YouTube chatbox most miért nem működik, a stream elején még működött. De minden esetre nagyon szépen köszönöm még egyszer mindenkinek a figyelmet. Pénteken lesz még gameplay stream, ma este 8-kor pedig érkezünk a The Last of Us 4. epizódjának kibeszélőjével, szóval ha esetleg még nem láttátok a részt, de ott lenne kedvetek becsatlakozni, akkor addig érdemes lepörgetni az egészet. Úgyhogy találkozunk este
8-kor itt a csatornán, remélhetőleg. Ahogy Skull is linkelte, ha valakit érdekel a PC-s verzió, akkor az kattintson át, Viki PC-n streameli ezt a játékot, és ő nagy Harry Potter rajongó, úgyhogy valószínűleg többet hozzá fog tudni tenni ehhez az egészhez. Hamarosan elérjük, remélhetőleg, ha Isten és ti is úgy akarjátok, a 100 000 feliratkozót, arra készülünk valami izgalmassal, illetve a múlt hét szombaton ugye elindult a GameStar Hype, vagy hát újraindult a GameStar Hype, ez ugye a heti kis hírműsorunk, most elküldtük egy rövidebb, hosszabb pihenőre az elmúlt időszakban, de megint van, úgyhogy ha esetleg nem vagytok annyira benne a gaming hírekben, nem tudtok egész héten mindent követni, akkor ez szombat reggelente jelentkezik, és összegyűjtjük a hét legizgalmasabb eseményeit, úgyhogy érdemes emiatt is követni minket a csatornán. Úgyhogy én most nagyon szépen köszönöm még egyszer utoljára a figyelmet, és további jó szórakozást kívánok azoknak, akik streameket néznek, és ma éjféltől pedig ugye konzolon elérhetővé válik a játék az előrendelőknek, PC-n, meg holnap este 7-től. Úgyhogy ott találkozunk, jó szórakozást, jó pihenést, akinek már csak az van hátra mára, este 8-tól jövünk a kibeszélővel. Sziasztok!